következő Táncsics Akadémia vendége. Ugye ebben a sorban harmadszor gyűlünk így össze. Biztos emlékeznek, hogy elsőként Závoda Pált köszöntöttük, második alkalommal Vastag Pál volt a vendége ennek a rendezvénysorozatnak, és így jutottunk el február 3-áig és Kéri Lászlóig. És pedig Schmidt Pál jobb lett volna. Schmidt Pálról még mondom, hogy lesz bőven szó. Tehát tényleg ez már lehet, hogy stand-up comedy-ben való volna, nem egy komoly beszélgetésben. A szolgálati közlemény az nyilván csak annyi, hogy hagyományosan ugye pódiumbeszélgetést tartunk. Ebben én annyiban vagyok résztvevő, hogy néhány kérdést felteszek. Összeírtam magamnak nagyon sokat, és hát ha őszinte akarok lenni, akkor éjfélig is itt ülhetnénk, és még nem biztos, hogy a végére érnénk. Nyilván ilyesmit nem akarok én önökkel szemben elkövetni. És azt szeretném mondani, hogy a pódiumbeszélgetések ugye teljesen természetes velejárója az, hogy a közönség soraiból várjuk a kérdéseket, pontosabban várja Kéri László ezeket a kérdéseket. Úgyhogy én azt gondolom, hogy gyorsan csapjunk a lovak közé. A pici késésért pedig azért elnézést kérünk, bár hát gondolom, hogy az időjárási körülmények azért némileg érthetővé teszik, hogy egy picit késtünk. Arra szeretném kérni, hogy ezt a világot én elteszem, nem tudom jól látni. Lászlót, és ezennel leülök. Lassan mondjuk, hogy utazzunk vissza az időben 2010. április 10-ig, annak az esnek az éjszakájáig, egészen addig a pontig, amikor kiderült ezen az éjszakán, hogy a Fidesz nem csak hogy nyert, tehát ezt ugye körülbelül mindenki tudta, hanem ugye az a bűvös bizonyos kétharmada is meglett ezen az éjszakán. Mire gondolt ön akkor, illetve a rákövetkező napokban, hogy mik lesznek a jellemzői a második Orbán korszaknak, mi fogja meghatározni ennek a kormánynak a tevékenységét? Három kérdés volt. Az, hogy akkor mit gondoltam, azt meg lehetne nézni, mert ott tudtam egész este 6 éjfélig Kálmán Olga mellett az ATV-be, és tehát, hogy körülbelül emlékszem arra, hogy miről beszélgettünk, mert én voltam ott a standard vendég, ott mellettem váltogatták Kunce, meg Tóth Zoltán, meg mások, de ott töltem én egész este. Az az igazság, hogy engem olyan nagyon nagy meglepetés nem ért, mert én akkor már fél éve azt mondtam, a szocialista ismerőseim nagy bosszúságára, hogy ez a kétharmad elkerülhetetlen. Tehát én azok közé tartoztam, akik azt mondták 2010. januárban is, hogy eleve elhibázott ez a szocialista kampány, akadályozott meg a kétharmadot, mert egyrészt nem tudják, másrészt ez nem kampányüzenet, ez mit kezd a választó? Bemegy, és akkor megkérdezi, hogy ne haragudjon, hányan vannak már, mert ha megvan a 2001, ez egy agyrém volt, ez egy jó megharagudtak rám ottan a Gyurcsány stábban, hogy azt mondtam, hogy ez a segítevésnek, meg a tanástalanságnak, az alibi játéknak az ideológiája. Jobb lenne fölkészülni, hogy mit fogtok a kétharmaddal tenni. Na, ezt azóta is viselem, mert megyek a Lehel piacra, akkor azok jó kétharmadat akarta a frász, csak nem vagyok vak. Hát aki látta, tud olvasni választási adatokat, meg látta a 2009 nyári uniós választást, és tudja, hogy milyen a választási rendszer, abból lehetett tudni, hogy a Fidesz meg fogja nyerni ekkora a különbséget, tehát a két párt között több van, mint 20% pont, akkor a magyar választási rendszerben azt következik, hogy mind a 176-ot elviszi, tehát lehetett tudni ezt a kétharmadat, de nem lovagolnék ezen. A Jobbik eredménye sem lepett már meg 2009 nyara után. Ami legjobban meglepett az LMP 8%-a, de azzal sem voltam egyedül. Az, hogy az LMP 8%-ot kapott, az hozzátartozik, hogy márciusban hirtelen omlott össze egyszerre 2 héten belül, március 10 és 20 között az MDF és az SZDSZ, és ott maradt 200-300 000 szavazó, aki nem tudott mit kezdeni, úgyhogy ez gyakorlatilag az LMP ölébe hullott az. Mert azért a 8%-a belegondolnak, hogy előtte 2006-ban és 2002-ben épp hogy vette az SZDSZ a lécet. Egyszer 5,0 valamennyivel, egyszer 6,1 vagy valahogy így, azért az a 8%-a vagy a választási rendszerben egy valami jó eredmény egy olyan pártól is, akik
rendszer alapító volt, nem, hogy egy olyantól, akiről fél évvel előtte még nem hallottak. Na, nem vártál te ilyen hosszú választ, úgyhogy... Szóval egyrészt tudtam, hogy kétharmad lesz, ezzel számoltam előző nyártól, másrészt meg voltam győződve, hogy a Fidesz abszolút professzionálisan készült fel a kormányzásra. Tehát én másokhoz képest egyáltalán nem aggódtam, gondoltam, hogy hihetetlen nagy munkák folytak. Hát egyrészt ugye akkor is a Stummfal egy szobában dolgoztam, tehát miatta is láttam, hogy ők például már akkor előkészítették ezt a járásokat, szóval nekik elég komplet tervük volt erről, hogy alakuljon át a közigazgatás, aztán ezeket mind átvette Navracsics, ezeket a kutatási eredményeket, meg magának az embereket is, akik ezt csinálták. Tudtam, hogy készültek mindenféle elképzelések gazdaságpolitikai műhelyekben, szóval sok mindent láttam én, hogy készül, ezért meg voltam győződve arról, hogy egy szakszerű, professzionális kormányzás jön a 98-as rögtönzés helyett, mert azért akkor a Fidesz nem volt fölkészülve, akkor őket is meg lett, hogy győztek. Most nem vephette meg őket, mert évekig készültek rá. Na, most ugrunk, és akkor itt a válasz eltelt másfél év, ez marhára meglepő. Szóval ez, hogy ennyire készületlenek, ennyire tanástalanok mindazzal a probléma halommal kapcsolatban. Bocsánat, van magyarázat? Van, szerintem amikor 8 itt év este, igen, egyszerre hihetetlen. Most már ugye lassan 2 év telik el, másfél éven túl vagyunk. Ahogy telik az idő, egyre nagyobb zavarokat okoz a Fidesz a maga által keltett káoszra. Tehát már rég nem az a gond, amire állandóan hivatkoznak, még van ez a néhány szerencsétlen, aki kizavarnak ezek a Shell-Beci, ez ilyen gyűjtőnévnek, tehát foglalkozás. Tehát akiknek be van 3 mondat táplálva a fejébe, és akkor kiküldik, hogy valamire válaszolni kell, például most, hogy miért ilyen nagy a hó, mert a 8 év az itt vagy, akkor ezt így nagyjából tudják, tehát nem hisz, hogy 2 év után a 8 évre hivatkozni egyszerűen nevetséges. Mégse készültek föl úgy, ahogy ezt hittették magukról, meg szerintem magukról el is hitték, másokkal is nem csak hittették, azt hitték. Aránytalanul egy oldalon készültek, fölkészültek a hatalom megragadásra, a hatalmi intézmények elfoglalására, de az, hogy utána mi lesz a társadalomban ennek a következménye, mi lesz a gazdasággal, mi lesz azokkal az ígéretekkel, mert azért voltak ígéretek, rögtön mondjuk 3-at, az 1 millió munkahely, ezt azért komolyan vették a Fidesztől, az, hogy akkor 1-2 éven belül mi leszünk Közép-Európa húzóereje, hogy akkor a rendszer radikális megváltoztatására felszabadítjuk a gazdaságban levő energiákat, és majd a hazai kis és középvállalkozások megoldítják a belső keresletet, és akkor mi leszünk itt a régión belül a húzóerő. Azért ezekben sokan bíztak, na én ezekben már kevésbé bíztak. Biztos azért, mert a feleségem közgazdász és szereti a számokat, szemben Matolcsi György, akit látszik, hogy egyetem mondani ennek a számok. De ezért én otthon megtanultam bizonyos ilyen tiszteletet a számok iránt, hogy hát az nem úgy vagy, te ráparancsolsz a munkaerőpiacra, tessék még 1 milliót előállítani, és akkor a munkaerőpiac béli ijedelmi, vagy nem elég együttműködőképes a nemzeti együttműködés új rendszerében, azonnal föltárja a rejtett tartalékét, és gyorsan 1 millió embernek munkát adták, nekem ilyen naív dolgok nem voltak a fejemben. Szóval visszatekintve most 2012. február 3-án arra az április 10-ére álmomban nem gondoltam volna, hogy ilyen amatőr, ilyen kapkodó, ilyen fejetlen, ennyire felkészületlen kormányzás lesz ebből a kivételes történelmi esélyből, mert most is annak gondolom, akkor is annak gondoltam, hogy ez egy fantasztikus nagy esély. Végre valakinek, valamelyik politikai erőnek rendszerváltás 20 éve után először megadatik, hogy saját belátása szerint, saját felelősségére rendezkedjen, mert nem kérheti senkire, se az SZDSZ-re, se a kisgazdákra, se erre, se arra. Világos, tiéd a felelősség, tiéd minden lehetőség, tényleg az lesz, amit te akarsz, és akkor kiderül, hogy fogalma nincs, hogy mit akarjon. Ezt másfél éve ámulattal nézem, és ma már az igazi gond a másfél év nyomán keletkező káosz. Tehát amit ma reggel látunk a Malévnél, meg majd 1 héten belül látunk a BKV-val, meg látni fogunk a felsőoktatás egészével, meg látni fogunk az egészségügy egészével, meg látni fogunk, ugye Zoltánnal beszélgettünk idefele, a közigazgatás helyi szintjének teljes szétesésében,
Az úgy rohadt könnyű azt mondani 700 intézményre, hogy mától az állam élesztek. Na de ki a túró fogja a tulajdonosi jogokat gyakorolni, ki fogja irányítani? Tehát ezt az agyrémet, hogy majd egy-két minisztériumi tisztviselő fog egész ágazatokat irányítani, szóval nekem az ilyen balliberális barátaim helyett nem az a félelme, hogy úgy, tehát diktatúra lesz, mert a diktatúra az komoly dolog, az működik. Diktatúrában az embert ugyanazért vágják pofán tegnap is, meg holnap is, ugyanaz itt nem szabad, amit tegnap előtt sem volt szabad, itt ami lesz, az káosz, az sokkal rosszabb. Úgyis nem tudom, mert itt tegnap szabad volt, meg kötelező, azért holnap megbüntetnek. Délelőtt még lehetett, délután már nem. Délután még adnak ki a maridni jegyet az embereknek, majd reggel azt mondják neki, ha te ilyen hülye vagy, hogy megveszed, hát magadra vessél. Szóval ez sokkal rémesebb. Diktatúrának maszkírozza magát, ijeszgetni tud csak, de ez valójában káosz. Hogy állandóan az jut eszembe, hogy ennek az új rendszernek a totem állata, ezelőtt 15 évvel a magyar mozikban meg tévékben lehetett látni egy ilyen filmet, hogy Sivatagi só. Abban volt egy ilyen kígyó, tojásevő kígyó. Kicsi volt, nem volt mérges kígyó, de a természet ilyen capokat rakott neki ide, és akkor ettől óriás kígyónak látszott, és kurva nagy sebességgel forgott a porba, és aki látta ezt a filmet, az emlékszik rá, hogy így az elefánt is meghőkölt tőle, mert mindenki azt hitte, hogy ez egy ilyen óriás kígyó, meg veszélyes, miközben egy frászt, ez egy 1,5 méteres kicsi kígyó volt, méregfoga se volt, semmi nem volt, csak olyan veszettő forgott a porban, szerintem ilyen Matolcsi keresztül volt. És mindenki fél tőle, hogy hú, akkor ez ilyen veszélyes, hogy ez a trükk zajlik másfél éve, ez a veszett forgás a porba, de hát nem tudom, hogy közelebb vissza a megoldáshoz, tehát ehhez... Jó, de van, mondtam, hogy nem tudok röviden válaszolni. Hát hogyan tett szert Orbán saját pártjában arra a mérhetetlen hatalomra, amivel rendelkezik? Ezt most azért is mondom meg, mert gyakorlatilag jellegében bolsevik pártot nagyon nehéz elképzelni a Fidesznél, sőt azt gondolom, hogy ez még a bolsevik típusú pártokon is túlmegy, mert a Fideszben még csak ércsapat sincs. Ott egy ember akarata érvényesül, igazából nincsenek komoly játszótársak, legalábbis ahogy én látom, de javítsunk ki, hogyha nem így van. Ezzel kapcsolatban az a kérdés fogalmazódik meg bennem, hogy a Fidesz Orbán melletti prominensei, országos jelentőséggel bíró politikusai miért és hogyan nézték végig azt, hogy Orbán a saját képére és lehet úgy mondani a saját hasonlatosságára változtatta át ezt a pártot olyanná, amilyenné? Van egy rövid, meg egy hosszabb válasz. A rövidebb válasz az, hogy úgy nézték végig, hogy kezdettől megszokták. Én még akkor ott voltam a szakkollégium átköltözésének idején körülöttük, hát ilyen napi gyakorisággal 82-83-ban, amikor elképedve néztem ezt a folyamatot, hogy ez a srác elsős korával 2-3 hónap leforgása alatt olyan tényezővé tudott válni ott a 64 év között, hogy informálisan elfogadta a vezetőnek mindenki. A nála 3-4 évvel idősebb Kövér Laci és Áder azon bejáró volt, de azért oda tartozott egy csoportdinamikai szempontból. Stumpf akkor éppen már fiatal tanár volt, pont akkor végzett 82 tavaszán, a Viktor 82 őszén lett elsős, és néztem az Istvánon is, hogy ezt a, nekem ilyen, most mondom így, tehát, hogy még jött valaki félréti, nagyon ellenszenves volt első korában egy ilyen nagyszájú, felelőtlen nyikhaj, hogy mi a túl ott van mindenki meghatolva ettől a főjétől ennyire, hogy az Istvánnak is elment az esze, hogy mit kell komolyan venni ezt a vitugráztattan, nem tetszett nekem ez az egész, és húztam a számat, és néztem, hogy biztos bennem van a baj, hogy mindenkinek annyira tetszik ennek a srácnak, hogy a pam-pam-pam. Szóval állandóan mindenről határozott, akkor még hadart is rohadtul, meg olyan, és néztem, hogy mi a titka ennek az embernek, hogy mindenki alsó esik tőle. Szóval ez a kérdés, amit te mondasz, ez nekem éppen 30 éve kérdés. Leírtam. Nem értettem 20-30 ember fő között, aztán nem értettem egy párt élén, nem értem egy ország élén, attól féltem, hogy ez így megy tovább, nem sokára Európa vezetője. Bár 2012 várjuk még az év végén. Ahogy a Viktor tud fordulni, hogy itt benne van az, hogy 2 hetet várunk, és kiderül, hogy ő az euró élharcos, az európai integráció első számú ember. Tehát el tudom képzelni, hogy a február 13-i
parlamenti nyitányon mindennek az ellenkezőjét fogjuk hallani, mint eddig, és kiderül, hogy mindig is elkötelezett híve volt az európai integrációnak, a bankok szabadságáért és a szabad piacgazdaság érdekében. Szóval egy pillanatig nem lepődnék meg, ha ilyen beszédeket hallani. És az a hosszabbik választékkal, ennek az embernek hihetetlen változékai képessége van. Szóval én az eddig... És a választók meddig hiszik el? Hát a választónak a totem állata az aranyhal, erre már elég régen rájöttem, hogy egyszer egy etológustól hallottam, hogy az aranyhal azért tud ilyen boldogan úszni az akváriumba oda-vissza, mert 4 másodperces a memória egység, és én a sarokba vissza, mert elfelejtő, hogy játszott, de abszolút. Bárkit megkérdező, hogy mit ígért a Viktor a választás előtt Fidesz szavazókat, nem nagyon biztos, hogy pontosan fel tudná idézni. Ez hit alapon megy. Szóval ez a... választók egy része, bocsánat, hogy vitatkozók, az valóban hit alapon megy, de van azért egy olyan választói tömeg, amely azt mondom, hogy nem hit alapon csatlakozik egyik választáson ehhez a szavazótáborhoz, majd egy másikhoz. Ez most egy kitérő, itt álljunk is meg. Ez ugye úgy van 20 éve, hogy van egy nagyon stabil baloldali mag, ez durván 1 millió körül van, és nagyon stabil jobboldali mag, ez is 1 millió körül van. Erre az 1 milliós magra szokott rágyűrni a tartalmi szimpatizáns itt egy ilyen félmillió, itt és ott is, és aztán utána a közében még mindig marad egy 1 millió, aki az utolsó 3-4 hónapban csapódik ide-oda. A Fidesz megkapott ebből az 1 millióból 90%-osan mindenkit az utolsó, de már előtt, már 2009-ben, de ezek nem azért, mert jobboldaliak voltak, hanem mennyire elegük le egy Gyurcsány Ferencből, és ez nagy különbség. És ez a Fidesz nagy tévedése, és azt hiszi, hogy a 3.200.000 szavazó, aki rászavazott, az mind jobboldali szavazó, egy frászt. Ebből egy 1 milliós tömeg, az kormány ellenes szavazó, annak a kormánynak a jó szíve termelte ki őt, és ez a Fidesz számára az életveszélyes, mert ebben az attitűdben majd továbbra is a kormány ellenesség. De amire még nem tudják, de majd egy fél éven, de egy legkésőbb 1 éven belül meg fogják kapni, hogy ezek ugyanúgy őket fogják utálni, mert azért menekültek hozzá, nem azért, mert azt a töményfüstöt várták volna, meg ezt a társágos első áldozó tempót, ami azt hiszik, hogy meg lehet őket tartani. Nem. Ők masszívan utálják a kormányt, de ettől még továbbra is a mindent a kormánytól várnak. Csak hogy ettől a kormánytól sem fogják majd megkapni azt, amit várnak, ezért majd ezt a kormányt fogják utálni. Tehát ez egy ilyen elég nagy tévedés azt hinni, hogy ez a 3 millió ember belépett a Fideszbe. És ettől kezdve ez a 3 millió ember, ez potenciális ilyen vigadó közönség, tudod, ahogy összetelik ezt a mindig, hogy 400 embert, aki ilyen ájú tisztelettel nézi a Viktornak ezeket a sületlenségeit, hát a krumplilöves az legyen krumplilöves még, ez majd csak hátra, mert már lassan az összes kádári szólamot elkoptatta itt az utóbbi idő, ilyen mélyen szántó, hogy akkor ők, hogy a minden lelje az, ami de leginkább nemzeti, és akkor ilyen jelentősítessé szétnéz, és hogy egymásra ezek gyorsan elkezdenek tapsolni, mert biztos, ami rohadt fontos dolog volt, amit átszólnak. Szóval a többi 3 millió az nem ilyen, csak a kiválasztottak ilyenkor, mert meg vannak hatolva önön kiválasztottságuk, hogy szétnenéz, úristen, mennyi olimpiai bajnok körülöttem, mennyi Kossuth Díjas művész, hát akkor biztos én is olimpiai bajnok lennék, vagy legalább Kossuth Díjas, hát itt vagyok köztük, hát, és ezt mind a Viktornak köszönhetem, és mind maga állá Pisila Gyöngyörnek itt is hallhatja, és ilyenkor már nem marad arra ész, hogy tényleg megértse, hogy mit hall, mert olyan mértékben a varázs, hogy itt vagyok a kiválasztottak közt, akkor biztos velem valami történelmi történt, és nem meri azt mondani magának, hogy hát azt meg, hát ezek sőt balad dolgokat beszél, nem ilyenkor. Nem, szóval nagy misztérium ez, és ki van általában, tényleg olyan lehet visszakérdezni. Persze. Tehát nem úgy, mint majd maguk nem soká kérdezhetnek tőlem, az ilyen misztérium játékok, azok performance, tehát megjelenik a megváltó, leereszkedik, ott el van a megváltás pillanatáig, aztán visszaszáll oda, úgyhogy nem szabad, elkalandoztam. Mi a francot akartam? Jaj, tudom, hol kalandoztam, mert ez a választó, szóval hogy nem úgy van, tehát ez a polarizáció megmarad. Nem lett annyira fideszes az ország, mint amennyire a Fidesz félreértette a kétharmados többséget, hogy ez a kétharmad akkor ilyen örök áron jár. Tehát, hogy most megvan, befizettek, és hogy nem mernek kiszállni, mert benne van a tiketjük, ez nem van. És akkor másolt még akkor valamit akartál ezzel a kérdéssel, mert mindjárt eszembe fog jutni, hogy volt ez tehát, hogy akkor mit akart a választók, meg az megfogalmazni
tovább is, aztán... Jó, majd meg fogom találni, hogy mire akartam válaszolni eredetileg. Egy 2011. január, tehát nagyjából egy évvel ezelőtti interjújából idézni. A Nemzeti Egyetértés nyilatkozatának kötelező kifüggesztése volt az a pillanat, amikor úgy gondoltam, talán nem lesz meg az a 4 év. A hatalom, amely ennyire nem bízik abban, hogy az emberek maguktól is látják, regisztrálják, érzékelik a kivételes mi voltát, nem érzi stabilnak magát. Azóta újabb egy év eltelt. Tényleg a kérdés, hogy ez 2014-ig kitart, nem tart ki. Különösen annak fényében is kérdezem ezt, hogy ugye Magyarországon általában a választási ciklusok azok ki szoktak tartani. Arról még már nem is beszélek, hogy a köcsei alapvetések között azért itt évtizedes bebetonozásról volt szó. Ehhez képest a Fidesz számára riasztó távlat az, hogy Magyarországon jelentős politikai gondolkodók vélekednek, úgyhogy talán még a 4 év sem lesz meg. Meg lesz, vagy nem lesz meg? Rémlik már nekem, hogy ezt én tavaly év elején 168 óra, emlékszem, ez az első számban volt. Ezzel én ott akkor azt akartam mondani ennek a Bujáki Attilának, aki kérdezett, hogy azóta közhangulat 2010 nyarán, így az első rohammal, hogy így rohammal bevettek mindent. Az első idők fantasztikusak voltak. Mindenki csak kapott a fejét, hogy pillanatokon belül mindent sikerült megváltoztatni. Akkor tényleg arra emlékszem erre a fajta depressziós hangulat, hogy úristen, ezek évtizedekre rendezkednek. De be is jelentettek. Be is jelentek, sőt, Viktor is mondta szerényen, ezt nem is mondta, a Kronen Zeitung-nak mondta, hogy szeretném 40 évre előre 10 kormány kezét megkötni, nem tudom emlékezni. Tehát olyan nagyon nem szígyelte ezt a szándékot, de egyre inkább úgy vagyok vele, hogy telik a Fidesz ér, hogy szét kell választani az öndefiníciókat, tehát hogy magukról mit gondolnak, és hogy ennek mi a valós helyértéke. Mert én is eleinte benyaltam ezt, hogy azt vettem komolyan, amit mondanak magukról, aztán rájöttem, hogy ez olyan, mint a ilyen sötétben fütyörészőnek az önmagabiztatása, hogy azért mondogatja ezt az évtizedekre rendezkedem be, hogy legalább ez a 4 év meg legyen, tudod? Én erre tényleg akkor jöttem, amikor megláttam ezt a Nemzeti Együttműködési Nyilatkozatot, akkor először én komolyan végigolvastam, ilyen önfegyelem, mondom, nem lehet igaz. Ezt felnőtt emberek a parlamentben úgy fogadták el, hogy nem rögték el közben magukat, mondani, mi történhetett? De hát ezeknek mind van személyigazolás, a magától lesz. Bement, elolvasta, és szemremenés nélkül megszabad. És egyik sem lökött oda a másiknak, hogy te figyelj, hát azért ez túlzás, olyan gyerekmese szinten megfogalmazott, hogy ez lenne a politikai dokumentum, és ezek szerint nem szólt senki. Jó van, mondom, hát végül is maguknak csinálják, hát nem zavar ez a sok vizet, tehát ennek a 400 emberek a titka marad, aki megszavazta mindent. Aztán 2 hét múlva rájött ez a kormányrendelet, hogy kötelező kifüggeszteni mindent. Na, ez volt az a pillanat. Amikor ezt megláttam, nyaraltunk, Balaton, Boglár, Lellén voltunk, és hallottam reggel a hírekbe ezt, és meg is néztem gyorsan az első újságban. Na, Atya Isten, ez tényleg nem vicc. Hoztak egy rendeletet, hogy kötelező kifüggeszteni. Mondom, jó van, vége. Mondom, ez rendben van. Tehát ezek szerint ők is tudják, hogy egy pillanatra nem veszik őket komolyan, mert ilyet csak akkor csinál egy hatalom, hogyha pontosan tudja. Hogyha így mentünk az unokám, ott a sétányon a fagylaltos, ott a lefogott, hogy fagylaltot akar kérni, oda mentünk a fagylaltos csajhoz, és kérdezem, hogy milyen fagylalt van, mondja ott minden pisztácia, egyet, nem hittem valami, nem sem, hol a Nemzeti Együttműködés? Nézett a csaj rám, és mondja, mi a magánszférahoz tartozunk, nekünk nem kötelező kifüggeszteni. De tudta, hogy miről van szó. Egyrészt meglepett, hogy tudta, hogy miről van szó, mert ezt se feltételeztem. Őszintén szóval azt hittem a fagylaltos sajnak, arról nincs fogalma, hogy milyen kormány van Magyarországon, de az első meglepetés, hogy pontosan tudta, hogy miről van szó. És ez volt a válasz, hogy mi a magánszféra és nem kötelező. Mondom, Atya Isten, hát ilyen emberekkel van belépesítve az ország, nektek fiúk annyiát, tehát. Ez vicc ez az egész. Tehát tényleg ez volt az első pillanat, amikor mondtam az Itának, hogy innentől kezdve nem vagyok hajlandó félni, hogy komolytalan az egész, marha szar lesz, mert hosszú lesz 4 évig. Tehát úgy gondoltam, hogy a 4 évet ki fogják húzni, de szó nem lesz itt 20 évre, meg ilyen, hogy a 4 év is nagyon kínos lesz. Tehát hogyha csak ilyen eszközökkel sikerül ezt a hatalmat föntartani, ilyen
nyilvánvalóan önbecsapó dolgokkal, mert ezt az önbecsapás magas iskolára gondoltam, ezt az egész gesztusrendszert, amikor te a saját magadnak szóló hitvallást akarod úgy transzparens és kötelezővé tenni, hogy pontosan tudod, hogy senki nem hajlandó elfogadni, az a te belső meghasonlásodnak a nyilvánvalóvá tétele. Tehát ezért gondoltam én akkor, hogy így nem kell, innentől kezdve nem kell félni. És akkor rá egy hétre olvastam a Mai Ténynek a cikkét az Ésbe, ahol már nem tudom miről szólt a cikk, semmire nem emlékszem, és akkor az utolsó mondat, de az nagyon megmaradt bennem, mert az volt az utolsó mondat, hogy egy meccset öngólokkal is el lehet veszteni. Mondom, ez az, erre van szó. Mondom, igaza van, tényleg fogalmam is mire szólt az írás, de a Mai Tény is ugyanerre rájött ezek szerint másút, mint én a Balatonon, hogy nem szóval amit itt művelnek magukra nézve a saját hatalmukra ennyire. De ez azért nem olyan vicc. Magyar állampolgárként nem vagyok boldog attól, hogy végre egy politikai párt kiérdemelte a választók többségének a bizalmát, mert nem a kétharmad, ezt mindig összekeverik, 53% bizalmát, csak a magyar választási rendszerben ez kétharmados többséget jelent. Tehát amikor állandóan azt hallottam, hogy a magyar állampolgárok kétharmad, de a mellettük áll, akkor mindig azt mondanám, hogy Fiacs most ide őszintén, de számolni fogunk, kezdjük egy. Hány millió embernek van választójoga Magyarországon? 8 millió, jól tudod. Mennyien mentek el választani? 64%, számoljuk. A 64%-ból mennyien szavaztak rátok? 3.174.000. De most akkor összeadunk és kivonunk. 8 millióból a 3.174.000 az mennyi? Akkor ki fog derülni, hogy 5 millióan nem rátok szavaztak. Tehát beint a francba ezzel az állandó hivatkozás, hogy a magyar társam kétharmadban mögöttetek áll, mert egyszer összecsúsztattál nem összetartozó számtani dimenziókat, szóval már akkor is gondom volt ezzel, de azért a tény az tény, hogy senkinek nem jutott ekkora a hatalom 90 óta, és ez egy óriási történelmi lehetőség, és magyar állampolgárként nem örülök annak, hogy 8 év baloldali kormányzás képtelenség után az derül ki, hogy a jobboldali is kormányzás képtelen, mert akkor mi lesz? Tehát érted, most jön egy másik garnitúrának a csődje, ez sem tud kormányozni, ez is csak domálni tud. Szóval elmegy az egész életünk, érted? De egy olyan ciklusokban kiderül, hogy ez sem tud kormányozni, az se, ebből nekem nem az következik, mint amit oly sokan, hogy majd akkor jönnek a szélsőségek, egy frász jönnek. Szóval a magyar társadalomnak annyira az esze nem fog soha tudni elmenni, hogy a Jobbiknak szavazzon többséget, ezt teljesen kizártnak tartom, de azért elég nagy probléma lesz, hogy van akkor a bázisa, meg a meg nem oldott problémák újra termelik ezt a bázist, hogy ott lesz egy olyan politikai erőként, akit nem lehet megkerülni, de kormányozni nem fog. A Jobbik hiába van benne a parlamentben, a kormányzó képesség szikráját nem tudta fölmutatni, tehát ezért, amikor úgy vetődik föl majd a kérdés, hogy nakik kormányozunk, nem fogják a Jobbikot választani, amíg a és amikor már tényleg az összekérdés. Megint elkalandoztam, azt akarom mondani, igazad is van megint, hogy az eredeti kérdés, úristen, mi volt az eredeti kérdés? Te tudod, mit kérdeztem? Jaj, tudom! Az volt, igen, hogy kifüggesztett, igen, hogy nem lesz ebből 20 év, a 4 év is keserves lesz. Azt gondoltam akkor, és most is így gondolom, és azt, hogy ebből 4 év se lesz, ha így folytatják, én ezt így gondoltam. Ez körülbelül most bukott meg. Szóval körülbelül most látta be Orbán így december, január, de ez a nemzetközi körülmények kellettek, és egy valami nagy nemzetközi nyomás, hogy nem lehet így, és váltani is fog. Biztos vagyok benne, hogy most jön ez a konszolidált periódus, most jön ez a, megmutatjuk az emberarcú Fideszt, a tárgyalóképest, másképp, hogy ki hiszi el, de hogy ez az biztos. Majtényi László neve már szóba került, illetve azért is hozom előre ezt a kérdést, fölírtam ezt magamnak, mert ugye tényleg nem egy vonzó távlat az, hogy se a jobb oldal, se a bal oldal nem tud kormányozni, legalábbis a jelek szerint. Majtényi hétfőn jelent meg egy kifejezetten nagyterjedelmű interjúja a Népszabadságban. Hát ebben ő nagyon érdekes dolgokat mondott, én egyetlen passzust választottam ebből ki. Egy kuruc beszédű labancviselkedésű ország, ez volt az interjúnak a címe, szó szerint idézek, a magyar politikai elit rendkívül tehetségtelen. Azt kell mondjam, ismerem őket, sokan valahol a gyengeségűség határán vannak. Ennyire rossz a helyzet? Érdekes, ezen a mondaton én is meg akartam pedig, hát tudod, mi katonák is együtt voltunk, évfolyamtársak is voltunk meg, szóval azon az évfolyamon egy ilyen kisebbség, aki ilyen érdeklődő volt, az nyilván napi kapcsolatban volt egymással, tehát én
számoltam, hogy 42 éve ismerem elég jól Majtenyit, és soha nem volt ilyen. Szóval soha nem csúsztak ki a száján ilyen nyilatkozatok, meg amikor január 2-án megláttam szónokként az operál, akkor is eltállt meg, egész ő volt a legjobb szónok. De ennek soha ilyen típusú adottságok, tehát én nem akartam inni a szememnek, hogy úristen, a Fidesz még ebből a jámbor emberből is kihozza a vadállatot, hogy miket produkál majd ezzel egész, hogy ez a Majtényi, aki százszor meggondolta volna, hogy ilyen mondatokat mondjon, ma már ilyeneket mond. De ez dühében, szerintem dühében. Szóval nem elmebetegek, másképpen kell. Szóval a magyar politikai osztályt azt hiszem, hogy nem érdemes ilyen ideggyógyászati elvek, bár nagyon érdekes lenne. Szóval nekem is sokszor jött eszembe, szóval, hogy Torján volt az első típus, akinél állandóan gondoltam, hogy apám, hát nem politológus kell neked, hanem egy erős kezű ápoló, szóval nekem is voltak ilyenek. De inkább az a helyzet, hogy a magyar politikai osztály olyan csoportokká formálódik belül, belső csoportokká, amelyek valamilyen oknál fogva a legrosszabbat hozzák ki a közéjük kerülből. Nagyon sok embert láttam, akár SZDSZ-ben, akár Fideszben, akár MSZP-ben, akár MDF-ben bekerülni a politikai életbe viszonylag jó képességű, jó ítélőerejű, jó erkölcsiségű, jó szakmai felkészültségű emberek, akik fél év, egy év után ezeket a képességeket mind elvesztették. És ez egy nagy rejtély, hogy csoport keretek között, hogy tud egy csoport sokkal rosszabb teljesítményt nyújtani, mint a csoport tagjai egyenként. Ez egy nagy titok. Ez engem is foglalkoztat, hogy miért a... Hát többféle válasz van. Csatalivel szoktam ilyenről sokat beszélni, a szociálpszichológus, és most készül egy ilyen könyvet írni, azt mondja, hogy az idén befejezi, ahol a magyar politikusoknak a szociálpszichológiai tipológiáját akarja leírni, és neki vannak ilyen elméletei, hogy valahogy minden csoport a múltból a legrosszabb mintákat örökíti és viszi tovább. Szóval mindegyik a saját maga konstituálásánál a múltjához, vagy mások múltjához nyúl, és mindig szerencsétlen kézzel a legrosszabb mintákat találja meg. De hát akkor tovább kellene kérdezni, hogy miért azt. Erre egy választ tudok csak mondani. Én nagyon sokáig bejártam a parlamentben 8 évig, 90 és 98 között minden héten bejártam, és mindegyik pártban, mindenkivel. De én Gici Györgyel ugyanolyan jól el tudtam beszélgetni, volt valamilyen KDNP-s elnök, vagy Lányi Zsolttal nagyon jó viszonyban volt, ami egy kis gazda alelnök volt, egyik legszórakoztatóbb ember volt, akit valaha az életben láttam. Komolyan mondom, biztos meghiszed el, de mellette még én is tudtam egy órán keresztül csöndbe lenni. Sőt, az se túlzás, hogy meg sem tudtam szólalni mellette, mert azért a feleségem szerint ilyen ember nincsen. De Lányi Zsolt mellett tényleg nem szóval. De azt akarom ezzel mondani, hogy elég jó elférteni mindenkivel. Én még a mi épesek között is volt két olyan ember, akivel Balacon Zolival, meg a Lentner Csabával teljesen normálisan tudtam beszélgetni, miért nem volt ott egy harmadik. És ez a tanulság, de ugyanezt tettem a szocialistában, a Fideszesben is mondani, hogy mihelyt ugyanaz a normális ember találkozik ilyen pártbéli kollégáival, vagy egy ellenfelével, azonnal megváltozik. Tehát bármelyik párthoz tartozónál azt látom, hogy elkezd az ellenfele számára viselkedni, sokkal többet tud az általa gyűlölt csoportokról, és annak a tükrében formálja meg a saját személyiségét, és sokkal kevésbé tud arról beszélni, hogy ő miért tartozik valamelyik csoporthoz. Tehát bármelyiküket kérdezem, beszélgetek politikáról velük, akkor 5 perc után az ellenfelét szidja. És amikor századszor fordult elő, akkor elkezdtem gondolkodni azon, hogy van ez, és ez a bonyolult válaszom, de ezen én még fogok sokat gondolkodni, mert minden magyar politikus sokkal jobban ismeri az ellenfelét, mint saját magát. Sokkal jobban ismeri a másikat, és a másikról feltételező, hogy sok rosszról órákig tud beszélni, de arról, hogy ahova ő tartozik, oda mi tartozik, arról 5 percnél több mondandója nincsen. Tehát így nem tudom, így érted a válaszomat, hogy a magyar politikai életben a negatív identitás szabályoz, tehát az, hogy kiket nem szeretek, kikhez nem akarok tartozni, kikről tudok sok rosszat, a pozitív identitás, hogy ahova tartozom, azt miért vállalom, azzal mit akarok, akkor mit szeretnék kihozni, az meg hihetetlen elmosott. És ez szerintem eleve egészségtelen.
Tehát normális ember hosszú távon nem tartozik csak negatív módon csoportokhoz, hanem kell neki pozitív identitás is. Tehát ha csak negatív identitásokkal tudom fölépíteni a személyiségemet és politikus személyiséget, akkor csak a negatív szervező erő, akkor csak a negatív tulajdonságokat tudom saját magamba is megerősíteni. Úgyhogy biztos vannak más magyarázatok, és én egyelőre ezt találtam ki, de ezzel még nem nagyon állnék elő írásba. Tehát ezen gondolkodom sokat, de tudom, hogy még ezzel kell bíbelődni, hogy ez csak egy ilyen megközelítési út, de nem elég szavaértő, kifejtő, újabb kérdéseket kell itt majd föltenni, de nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy miért tud az ember elbűlni politikusok között, hogy miért hozzák ki egymásból a legrosszabbat, ez az egyik lehetséges magyarázat. A másik az, hogy egyetlen csoportban sem tűrik az önkritikát. Tehát, hogyha te elkezded a saját csoportodnak az Zoltán, amikor jöttünk le, útközben meséltem a Gyurcsányékkal való konfliktusaimat a Gyurcsány írába, hogy ott például megtanultam, hogy kétféle, vagy bólogatsz állandóan, hogy mindenben igaza van a pártelnöknek, még a miniszternek, vagy hogy kérdéseket teszel föl, de ez egy Fidesz ügynök. Tehát olyan nincs, hogy azt kérdeznék meg, hogy mi a túróbajom van és mi a kritikám alapja, hanem a gesztus az, hogy nem azt mondja, mint mi, tehát nyilván az ellenzék bérelte föl, tudod? Volt olyan kollégát, nem az egyik előző kormányban, aki beerre a kormányra, és azt mondta, a Kérit együtt látták a Stuffal sörözni, vigyázzatok, mit mondtok előtte, még szerencsé, hogy a Gyurcsány mondta, hogy igen, de már 24 éve söröznek együtt. Tehát már eleve az, hogy egy bizonyos politikai körben, hogy te egy másik táborhoz tartozóval együtt látnak a kocsmába, az már egyenlő a politikai devienciának, tehát agyrém. Egy normális országban mi a túróért nem lehetne zavartalanul sörözni egy olyan emberre, akivel egyébként az égvilágon semmiben nem értek egyet. Tehát ezt föl nem tudtam soha fogni, hogy hogyan kell a politikai hovatartozásoknak olyan mértékben elszabnia a normál emberi viselkedés határait is, hogy ahol már nincs, hát akkor aztán tényleg nincs helye eszmecserének, csak akkor rögeszmecserének van csak helye. Tehát akkor azt, ha megint hosszan válaszoltam, és ez sem volt válasz. Ugorjuk egy nagyot, de talán nem is olyan nagyot, mert Gyurcsány neve szóba került, és demokratikus koalíció ilyen értelemben ma megkerülhetetlen. Egy nagyon rövid idézet ugyancsak Kéri Lászlótól, a DK-ról fogalmazott így, önálló politikai tényezőként semmi esélye. Ez elég sarkos és világos szavak. Ez annyit tudnék csak hozzátenni, hogy amióta a Gyurcsányék kiszakadtak a MSZP-ből, 3000-es tagságot tudnak felmutatni. És 4%-on stabilan vannak, és vagy több. Most, hogy mondjam, ezt lehet úgy is venni, hogy talán nem is rossz eredmény. Én azonban... Jobb, mint amit gondoltam, annál biztos. Én a másik oldalt mondanám, hogy amikor Gyurcsányék ugye nagyon komolyan törésre vitték a dolgot, akkor én éppen azt éreztem az ő retorikájukban, hogy sokkal nagyobb áttörésre számítanak, sokkal inkább számítanak arra, hogy az MSZP-ből tömegével fognak kilépni az emberek, illetve csatlakozni hozzájuk olyanok, akik az MSZP-hez ilyen okok miatt nem csatlakoztak. Ezt szeretném kérdezni, hogy a pártépítésnek, meg nyilván az eltelt időnek a függvényében mennyire tekinthető ez jó vagy rossz eredménynek, illetve hogy mire alapozza azt a véleményét, hogy önálló politikai tényezőként semmi esélye a DK-nak. Hát akkor kezdjük azzal, hogy lehet, hogy itt mellé fogtam, amikor, nem tudom, hogy ezt mikor mondtam, de tegnap is ezt mondtam róla, de akkor is mellé fogtam, hogy én sokkal kevesebb, szóval nem hittem, hogy el fogják érni belátható idővel a 4%-os küszöböt, arra semmiképpen sem. Az, hogy esetleg lesz több ezeres tagságuk, azt lehetett várni, de attól még eleve nem hatoltam meg, mert Magyarországon a tagság mérete és a politikai teljesítmény közt. Én emlékszem rá, hogy a Tordján időkben Tordján bejelentett, hogy 100 000-es tagsága van a kisgazdag pártnak, és senki nem tudta ellenőrizni, ezért nyugodtan elhitte mindenki, aztán ugyanez a párt nyomnék vittünk el a magyar életben, tehát ennek nem történt jelentőséget. Az a Fidesz még 98-ban megnyerte a választáson, még elhanyagolható méretű tagság volt, ma már ez nem úgy van, tehát így is tudok példát mutatni. De kétségtelen, hogy a DK nagyon hamar teremtett magának olyan virtuális bázist a magyar választók között, ahol fölötte van és nem alatta van a parlamenti
látom, tehát nagy valószínűséggel azzal lehet számolni, hogy a következő parlamentben biztos, hogy be fognak jutni. Tehát ilyen szempontból azt kell, hogy mondjam, hogy tévedtem, de akkor most mondom tovább. A számítás szerintem nem csak ez volt, hogy az MSZP-től elvisz majd egy jelentős tömeget. Én emlékszem azokra a Gyurcsány nyilatkozatokra, meg mások is, akik az ő nevében ott beszéltek, Bölcskész Balázs, meg egyebek, hogy körülbelül számítanak 20-25%-ára az MSZP tagságának, meg szavazóbázisának. Ezt már akkor is túlzásnak éreztem. Azt mondjuk láttam tavaly, bármerre jártam az országban, voltam 12 megyében, viszonylag rövid idő, 7-8 hónapon belül, és mindenütt volt DK-s, de mindenütt csak egy-kettő. Ez egyrészt azt jelenti, hogy mindenütt jelen van, másrészt meg azt is, hogy mindenütt elenyésző kisebbség. Én ebből azt mondtam le, hogy egy olyan párt, amelyik mindenütt elenyésző kisebbség. Tehát, hogy ez nem tud nagy pártán nőni semmiképpen sem. Az a számítás, hogy az MSZP tagságból elvisz, szerintem nem volt fontos. Az viszont nem volt kimondva, de nagyon is ott volt a DK szervezőinek, hogy a hűlt helyét a liberális pártnak, hogy az SZDSZ eltűntével kiderült nagyon hamar az LMP-ről, hogy hiába látták bele a titkos SZDSZ, mégsem akar az lenni, de akkor mi lesz azzal az SZDSZ-el, amelyiknek 90-ben, 94-ben 1 millió szavazója volt, 98-ban is volt még olyan 700 000, és aztán még 2002-2006-ban is a jó 350-400 000 szavazó és tehát egy parlamenti pártra való választónak tánod kéne lenni, és hogyha a Ferenc adja elő ezt az SZDSZ utáni liberális változatot, megtoldva Bauer Tamással, meg másokkal, akkor talán elő. Szerintem ez is ott volt, hogy nem csak az MSZP-től szedni el, hanem az egykori MSZP vagy SZDSZ tábortól is, és hát ezek itt van levő kérdések. Én ebben nem olyan nagyon bíztam, mert az SZDSZ stimulása az egy természetes folyamat volt. Az nem egyszerűen azért történt, mert nem volt ott párt és eltűnt a választó. Sokkal komplikáltabb, de egyenes vonalú folyamat volt. Szóval azt hinni, hogy egyszerűen csak úgy odaszólsz annak a 300-400 000 emberek, az a 300-400 000 ember az egyszerűen nem ugyanaz. Az szanaszét szórozott a magyar politikai térbe, tehát én azt nem gondoltam ilyen egyszerűen megoldandónak, hogy a DK bele tud terepedni még ebbe az örökségbe. És a legnagyobb problémát magának Gyurcsány Ferencnek a személyiségével látom, hogy ő abban bízik, hogy mindenki elfelejti, hogy ő egyszer volt itt már miniszterelnök, meg pártelnök. Szerintem meg bármennyire is az aranyhal a totemállata a választónak, ennyire azért mégsem mindenki aranyhal, vagy néha kijön belőle más állatfajta is, tehát azért én szerintem, ha képes lett volna csöndbe lenni 2 évig, de hát akkor még nem Gyurcsány lett volna a csöndbe tud lenni, szóval az még az. De a 2009-ben, hogy elhallgat, mert én azért például nehezen felejtem el, hogy olyan pánikszerűen úgy hagyta ott a pártját meg a kormányát, amihez hasonló belpolitikai zűrzavart 1945 után az országban nem láthat senki. Hát azért az hihetetlen volt. Nem tudom, mennyire emlékeznek rá, ilyen Geiger miniszterelnök keresőre jártak a Kossuth téren, nem mert senki arra járni, mert azon a miniszterelnök jelölt lett belőle. Eleinte naponta váltották, aztán fél naponta később már óránként voltak miniszterelnök jelöltek. Aztán ezt egy hétre rá még ismételte pártelnökként is. Tehát ha a saját politikai pártja ennyire halad, vagy bázisa, mondjuk inkább a bázis, ennyire feledékeny, hogy ilyen szerintem klasszikusan a politikai kalandorságra emlékeztető attitűdöket simán elfelejtenek és bíznak benne, akkor azt tudom mondani, hogy ez legyen azoknak a sportja, akiknek ekkora a bizalmi tőkék, hogy ilyet is felejtenek, de én nem nagyon hiszem, hogy ez olyan könnyen felejthető. Könnyen felejthető lett volna, ha hagyta volna. Ha csöndben van, és kihagyja a 2009-es évet, meg a 10-est, és csak most jött volna elő, és közben nem lett volna az a látszat, hogy az MSZP miatt a nem tud észhez térni 2010 májusa után, mert ugye másfél évig az volt az egyetlen hír az MSZP-ről, hogy most akkor hétfőn a Mesterházy győzött, kedden a Gyurcsány győzött, akkor vajon holnap páros vagy páratlan nap lesz, ezzel szórakoztatta az MSZP másfél évig a közönségét, azért Edlen Ferenc társtettes volt akárhogy látjuk.
Szóval nem tudott csöndben lenni. Ha csöndben van, és most jön elő, amikor mindenkinek rohamosan értékelődik le a presztízse, akkor szerintem magától sokkal följebb lenne, de most már az ő megítélésében ez a 2 év kavarás is benne van. És abban a bázisban van benne, ahol ő szeretett volna újra politikai erő lenni, nem kellett volna ekkora feneket kerítenem a dolognak. Én egyszerűen nem bízom abban, hogy ő még egyszer ebben az országban jelentős mértékben labdába tud rúgni, de azt tudomásul veszem, hogy nagyon sokan bíznak benne, és azt is látom, hogy elég jó minőségű emberek is bíznak benne, és ezen őszintén el tudok csodálkozni mindenki. Szóval ilyen fokú a feledékenység, ennyire meg lehet nézni. Szóval ugye a legrosszabb Gyurcsány is jobb, mint a legjobb Orbán, egy egykori Lukácsot parafrazálva. Hát azért nem lehet ilyen rossz a kínálatot, hogy áld ezt a kettőt kelljen egybe. Szóval a DK-val a legnagyobb problémát én Gyurcsány Ferencben látom. Lehet, hogy maga a párt, maga az, hogy a baloldalon legyen több, vagy ez a tágan vett balliberális oldal elbírna 3-4 pártot, ezt nem zárom, ez elképzelhető. De nincs ez végig gondolva. Én volt úgy, hogy én jóba voltam vele évekig, hogy ilyen napi vitákat tudtam vele folytatni, akkor sem tudtam vele megértetni, hogy Feri az nem úgy van. Hogy hogy az ember megkérdezi erre a 2006 őszről, hogy most is így látod, de az a véleményed, hogy hát azért én már túl vagyok. Hú, mondom, te igen, de vagyunk itt még 10 millióan. Szóval az nekem nem válasz, hogy te ezt belül megoldottad magadnak. Hát azért az egy olyan ősz volt, ahol te miniszterelnök voltál, és az a néhány hónap azért az elég komoly kívánnivalókat hagyott maga után egy olyan első számú vezetőnek a tevékenysége után, ahogy ez a 2006-os ősz volt. És itt nem erre a szerencsétlen beszédre gondolok, meg ez az egész beszéd egy olyan hazug konstrukció, és engem akkor annyit kérdeztek mindenféle médiumban, hogy mi a véleményem, és mondom, hogy addig ezzel nem vagyok hajlandó törődni, amíg 3 kérdésre nem válaszolnak nekem. 1. Mitől lett egy beszéd szeptember 17-én érdekes, ami május 24-én zajlott? Miért 3,5 hónap, vagy mi 4 évvel később érdekes? 2. Miért pont azon a délután érdekes 2 héttel az önkormányzati választások előtt? 3. Ki vágta össze az eredetileg 24 perces beszédet 53 másodpercessé, ugyanis ilyen beszédet Gyurcsány Ferenc nem gondolt soha. Tehát amit ismert 10 millió magyar ember, hogy elkurtuk meg minden, az össze van vágva egy 24 perces beszédnek a különböző pontjairól, és úgy tűnik, mintha ezt a beszédet mondtam, hogy egy frász mondott ilyen beszédet. Ezt a nagyjából sejtem, hogy kiderült mindegy, nem mondom, hogy sajtótereket én kerülni akar most már. Új világban most már beperelnek engem, és ilyen még nem volt. Örülök, hogy egyet megúsztam Széles Gáborral, aztán nem akarok egy másodszor. Nem mondom ezt a nevet, akit gyanítókat csináltak. De akkor is ilyen beszédet nem mondott soha Gyurcsány Ferenc, és olyan rég kéne magyarázkodnia. Magyarázkodjon az, aki ezt a beszédet összevágta, és egyszerre egy délután az összes magyar médiumnak elküldte egy órán belül futárokkal, amíg ezekre a kérdésekre nincs válasz, addig én egy kapitális blöfföt, provokációt nem vagyok hajlandó kommentálni, mert van 3 előkérdés, amivel nem tudunk semmit, innentől kezdve minden héttel a bolondját járatják. Úgyhogy nem ez a bajom nekem, hanem az a miniszterelnöki teljesítmény. És akkor megint marha hoztam, válaszoltam. Szóval az a helyzet a DK-val, hogy lehet, hogy tévedtem, sőt valószínűleg a számok ezt mutatják. A DK igenis politikai realitás, és nagy valószínűséggel be tud kerülni a parlamentbe. Mégis ez a rossz ízű húzavona, hogy kikerült az MSZP-ből, plusz a Gyurcsányhoz való kötöttsége, ez azt hiszem, hogy 2 olyan békja a DK-n, ami megakadályozza azt, hogy fölnőjön egy ilyen 10%-os párt, egy ilyen FDP típusú párt, amelyik beáll a jobb és a baloldal közé, és akkor mérlegnyelveként kiegészítve tud lenni egy koalícióba, mert látom én a teoretikusoknál ezt nem fogja tudni. Erre sokkal inkább aspirálhat az erő, amelyik viszont magát semmiképpen nem akarja politikai erőnek, ez a hazai haladás és a bajnaiéknak a háttérben való léte. Ez, ha tényleg bedobják magukat a politikai életbe, akkor a vákuumban ők hamarabb elérnék ezt az FDP típusú középen vagyok, szakszerű politikai pozícióból nyitva vagyok bal és jobboldali irányba. Tehát ha ott folyna a verseny, akkor ott egy ilyen típusú képzőt... Rátérnénk erre is egy picit később. Jó. Logikus, hogy úgy menjünk tovább, hogy mi a helyzet az MSZP-vel, mert úgy szeretném felvetni a kérdést, hogy ugye a kommunikáció az volt,
ha és amennyiben megtörténik Gyurcsányi kiválása, lezárják azt a nagyon csúnya korszakot, amit egy rossz válláshoz szokás hasonlítani. Ha ezek a belső viták megszűnnek, akkor erőre kaphat az MSZP. Hát ezt, hogy mondjam, őszintén nem nagyon látom, és egy furcsa jelre is figyelmes lettem. Lehet, hogy kisebb körben mozgok, és kevesebb MSZP-sel beszélek, de én úgy rendszeresen szoktam azt a mondatot hallani, hogy a 2010-es vereséget 80%-ban a Ferinek köszönhetjük. Ami, hogy mondjam, nem tisztán eldönteni, hogy ez igaz vagy nem igaz, de nekem ez hogy mondjam, nem igazából arról árulkodik, hogy az MSZP-ben olyan dúlna nagyon az önkritikus szellem. Tehát, hogy azt ezért egy embernek így a nyakába varni, még ha nyilván egy megkülönböztetett figura, és ez legalábbis érdekes. Ez akkor én 4 fele tudom válaszolni, és most megpróbálok röviden válaszolni mind a 4-re. Én is azt látom, hogy az MSZP elvesztegetett majdnem 2 évet, tehát 2010 május óta 2012 februárig úgy telt el ez a 2 év, hogy nem sikerült ebben az időben kitermelni olyan új politikus harcokat, akik versenyképesebbé tették ezt a pártot, mint amilyen volt a 2010-es vereség előtt. Ez az egyik, erre is van sokféle magyarázat. A másik az, hogy szám szerint lehet, hogy így van, hogy Mesterházy Attila mondja, hogy az MSZP az ellenzék vezető ereje, de ahhoz képest, hogy mekkora a csalódás a Fideszben, és hogy mekkora az eláramlás a Fidesz táborból, egy olyan ellenzéki párt, amely tényleg tudja, hogy mit akar, és tényleg alternatívát nyújt, akkor ebből sokkal többet kellett volna profitálni, de mégsem profitál. Tehát akkor ez mindenképpen választ igényel, hogy vajon miért nem profitál. A harmadik pedig az, hogy én is úgy látom, hogy aránytalanul elfoglalták magukat ilyen belső pártvitákkal, ami soha nem jó üzenet. Szóval a bázis az tulajdonképpen milliós, és azok a belső pártharcok, hogy most kikit győzött le, ennek a milliós bázisnak az égvilágos nem mondanak. Tehát van itt gond, de azt is tudom mondani, hogy 2014 április azért messze van. Állt már jobban az MSZP kétszer is 2 választás közötti félidőben vesztes pozícióban. Most azt tudom mondani, hogy a legtöbb pozitívum, amit az MSZP-ről el lehet mondani, hogy 2010 május óta nem vesztett a bázisában. Most akkor van még egy negyedik elem, amit viszont nem nagyon látok a sajtóban, én meg látom, hogy tavaly mondjuk Soprontól, Nyíregyházáig, Hajdúszoboszlótól Pécsig elég sokfele jártam az országba, és azt látom, hogy elkezd alulról szerveződni egy természetes baloldali bázis mindenütt, minden nagyobb településen, mindenféle MSZP fönti irányítás ellenére, sőt azt tudom mondani benne, hogy az a legjobb, hogy hála Istennek nem irányítják, mert ez a vezetés inkább ne is nagyon irányítsa. De bármerre járok az országban, azt látom, hogy olyan településeken, ahol azt mondták, hogy 2 évvel ezelőtt írmagja nem maradt MSZP-snek, vagy 1-2 tucat volt, hogy 2010 őszén még csak 20-30 ember mert eljönni egy rendezvényre, 2011 őszén már 150-en elmertek menni, meg már nem volt szégyen. Nagyon érdekes, hogy látom a közhangulat megváltozását, de ezt úgy értsett, hogy Vásárosnamintól Sopron-Horpácsig láttam. Tehát amikor már 10-szer láttam és különböző helyeken, akkor azt látom, hogy kezd megváltozni az MSZP körüli helyi klíma. És elkezdenek mindenütt megjelenni azok, akik soha nem voltak vezető szerepben, hanem egyszerűen csak elegük van abból, amit 2 éve látnak, és ezt lehet szerintem egy bázis, és ahányszor én beszéltem MSZP vezetőkkel, ezt próbáltam mondani, hogy ne egymással foglalkozzanak, menjenek, minél többet utazzanak. Most az a baj, hogy ezt az MSZP vezetők közül az értette meg legjobban, aki ebben már nem a ledva él. Egyedül az, aki fölfogta ennek a jelentőségét, és de hát ő meg most nincs abban a pozícióban, úgy látom, hogy a többieket tudná győzni. Pedig szerintem érlelődik az MSZP számára egy egész más társadalmi helyzet. Most nem azt kéne csinálni, hogy ilyen szervezeti, ilyen SMS meg ezekkel. Minél többet menjenek, aztán beszéljenek, hallgassák meg, hogy kik mit gondolnak az emberek, azt akkor próbálnak valami politikai tőkét kovácsolni, de ez fárasztó. Szóval majdnem, hogy olyan helyzetben találhatja magát az MSZP, mint annak idején, amikor az MSZNP szétesett és a reformkörök kezdték találni a maguk
útját, hogy hogyan válnak újra a versenyképes politikai erővé. Versenyképes politikai erővé csak alulról tudnak válni, fölülről nem. Tehát van az MSZP-nek egy sokkal nagyobb mozgástere, mint amit érzékelnek a vezetők. De ezt tudjátok, hogy a vezetői kassz nagy része nem nagyon hajlandó belátni, pedig lenne mit. Tegnap, illetve ma figyeltem föl egy érdekes jelenségre, mert gondolom, hogy velem együtt sokan, hogy Botka László mintha erőteljesen elkezdene mozgolódni. Ezt most azért is mondom, mert ugye Szeged az Orosháról igazán nincsen messze. Van ennek ön szerint valami jelentősége, vagy itt egyszerűen egy városi politikus úgy gondolja, hogy neki most már annál tágabb politikai környezet kell, tágabb lehetőségek kellenek, mint amit egy Szeged típusú nagyváros megad. Egyáltalán segíthet-e az MSZP olyan sikeres városvezetőknek a színre lépése az országos arénában, mint például Botka Lászlóé? Ezen nincs régóta töröm a fejem, mert azért nem tegnap vettem észre, hogy neki vannak nagyobb léptékű ambíciója. Csak ez a nyilvános bejelentés. Látni, csak ez most meg világossá tette. Én is figyelem egy olyan jó ideje a lépéseit. Én azt látom, hogy van 3-4 dolog, ami mellette szól. A Botka belépése és a Botka későbbi szereplése. Az egyik az, hogy eleve szerintem baromi nagy politikai tőke mindenkinek, aki az országos politikában szerepet akar játszani, ha kitanulja az önkormányzati világban a politikát. Épp azt látom a magyar politikusoknál, nagyon sokszor a tehetségeseknél is a legnagyobb gondnak, hogy nem járta ki az önkormányzatiság iskoláját, hogy nincs meg az a tapasztalat, hogy mi a túlót jelent ez az építési engedélykiadástól kezdve a helyi szintű költségvetési gazdálkodás, az mit jelent a mindennapi szakpolitika, hanem bekerül hirtelen föntről kintre a politikai életbe, és ezért nem tudja a politika technológiai részét. Ezért a Botka mellett szól az, hogy az szerintem egy komoly politikai tőke felhalmozása valaki egy 100 000-es nagyságrendet meghaladó nagyságrendű várossal elbír, és azt el tudja magáról hitetni, hogy ezt eredményesen irányítja. Másrészt a modern politika stílus és fellépés kérdése is, és azt látom, hogy önmagához képest elég sokat változott. Amikor én először láttam a parlamentben 20-valány évesen, riasztó volt. Én azt kérdeztem az MSZP-sektől, hogy ez a faszi miért nem a Fideszben van? Olyan nagyképű, olyan nyegle, meg olyan, hát milyen szíjátok kettőt. Ahhoz képest azt látom, hogy ritka alkalom, mert magyar politikusnak inkább retardálással, tehát elég ritka az, hogy valaki fejlődik. A Botka önmagához képest nagyon sokat változott előnyére. Ezt nem olyan sokat tudják elmenni a magyar politikai életben. Pont azok a vonásai, ami szerintem riasztóak voltak néhány éve ezelőtt, azokat valahogy sikeresebben nyomja el, és ebből inkább egy olyan típus kezd kialakulni, ahogy így látom, egy ilyen határozott fellépés, egy olyan típus, aki mögött ott van az a hozott teljesítmény, meg mindez, hogy sokkal karakteresebbnek látom, mint az összes többi MSZP gyereket. Határozottnak látom, csak hát üres fejű 5 mondat után kiderült. Tehát meg lehet hallgatni ezeket a Molnárokat, Molnár Zsolt, meg Molnár Csaba. Hát határozottak a végtelenségig, de azon átkapcsolok inkább az Afrika kupát, mint Molnár. Inkább bocs van a Lesotho, meg Tunis, Marokkó, meg csak még egy harmadik mondatot már nem akarok tőle hallgatni, mert pam, mint hogy fölhúzták volna, gyerekkoromban voltak ilyen hátuli főhúzták, és amíg le nem járt, mondja, borzalmas. Tehát ebben az értelemben a Botka másképp határozott, hogy szóval érzem a személyiség súlyát benne, és szóval van olyan fellépés, amire el tudom vinni, hogy ez a Grapek fölépíthető Orbán Viktor kihívójának. Tehát én mondjuk Orbán helyénben nyugtalan lennék, hogyha az MSZP ezt a gyereket képezné ki. A harmadik meg azt látom, hogy van benne türelem építkezésre. Az MSZP-ben, akiket eddig megláttam, ilyen fiatal titánokat, az volt a bajom, hogy előző nap még megkapta a diplomáját, és fújta rajta a festéket, és akkor megjelent az MSZP-re, és kérdezte, hogy akkor melyik miniszter leszek én? Szóval ez a ugrási vágy, hogy kihagyni az apró munkát, hogy itt vagyok fiatal és baloldali, hát akkor minimum nagykövet vagy valami, hát tessék lesz, hogy olyan viszonyogtató, és
Ez is mellette szól, hogy azt látom, hogy van türelme a politikai építkezésben. Tehát akiket eddig az MSZP fel tudott mutatni az elmúlt időben, kizárásos alapon is azt tudom mondani, hogy ebben az emberben látom a legtöbb fantáziát, hogy ezek mellette szóló érvek, hogy aztán, amikor eljön a bizonyítás ideje, mit tud mutatni, azt nem tudom, hogy csak azt tudom mondani, ahogy így nézem a többieket, meg nézem ezt a szép nyugat építkezést, de azt látom, hogy több van benne, mint bárki másban volt ebben a... Nem azt mondom, hogy elég, de a többiekhez képest jóval több van. Tehát, hogyha összehasonlítjuk ezekben inkább kitermelhető belőle egy komoly kihívó, mint bármelyik más jelöltből. Botka László védelmében hirtelen jutott eszembe, bár nem tudom. Mi szerintem nem szittem most. Nem, csak a nagy képviségre van-e magyarázat, azt nem tudom, tehát én tényleg 3 pontot tennék, de azért a tényekhez hozzátartozik, hogy ő 94-ben úgy került be a parlamentbe egyéni képviselői kerületből, Szegedről. 21, ő volt a legfiatalabb képviselő, és azt nem tudom, mennyire emlékeznek önök arra, gyakorlatilag Szegeden annyira romokban volt az MSZP, hogy nem mertek senkit indítani, és erre a Botka László azért tudni, hogy ez egy szolnoki fiatalember, aki joghallgató volt ott, egyébként az édesanyjával egy időben, aki Szolnokon volt polgármester, ő Szegeden volt polgármester, szóval, hogy annyira romokban volt az MSZP, hogy ez a fiatal jogászhallgató induljon, úgyis veszíteni fog, hát aztán 94-ben meg ugye az történt, hogy ha egy lovat indított volna az MSZP, az is nyert volna, de hát ezt a jelöltállításkor nem nagyon lehetett tudni. És hát nyilván 21-22 éves korban bekerülni a parlamentbe, hát ez mentálisan sem könnyen feldolgozható dolog. Nem ismerem közelről Botka László, de ez gondolom a teljes kép azért hozzátartozik. Hát igen, hogy én meg láttam ott, akkor megjelenik 94-ben ott a különböző parlamenti irodákban, Rémes más nem voltak róla. Azért mondom, hogy hihetetlen a fejlődés ahhoz képest, hogy én láttam 21-22 évesen, mondom azért, hogy meg voltam győződve, hogy fideszes, hogy teljesen megdöbbenttem. Mondták, hogy szocialista. Ilyen, hogy ilyen nagyképű, határozott, mindenre azonnal tudja a választ, akkor miért én NSZP-ben nem láttam, hogy meg voltam győződve. Egyetlen pártprivilégium most, de tényleg elégére választ. Beszéljünk néhány szót az LMP-ről. Említett ön is, hogy egy kivételes pillanat szülötte volt az LMP a 2010-es választáson. Ugye gyakorlatilag megörökölt egy nagy szavazói réteget, akár több politikai csoportból is. Nem tudom önnek mi a véleménye, számomra úgy összességében meglehetősen nagy csalódás a LMP-nek a másfél éves teljesítménye, akár a parlamenti munkáját nézem, akár a parlamenten kívüli munkáját is, most nem a parlament előtti tüntetésre gondolok, mert az nekem kifejezetten tetszett. Nem tudom, hogy mekkora a növekedési potenciál még az LMP-ben. Itt a vége, ennél lehetnek sokkal nagyobbak. Egyáltalán mennyire kellene kikristályosítani azt a politikai értékrendet, mert meglehetősen zavaros most, ön amorfa a párt. Meg nem akarok most hogy nagyon olcsó viccelődésbe fogni, de tényleg mennyire lehet más a politika Magyarországon. Szóval, hogy lehet nem pártként pártnak lenni, vagy parlamentben dolgozni, vagy ezek olyan naív elképzelések, hogy éppen valóban váltható. Ugye ebben a kérdésben egy lehetséges válasz már benne volt, hogy ha én lefordítom a kérdést magamnak, akkor ez úgy hangzott, hogy hát ez egy grandiózus blöff volt, ami nagyon hamar lelepleződött. Tehát én így értelmezem a kérdés ilyetén való történetét. Én nekem kicsit másabb a véleményem, 3 okból másabb. Egyrészt, amikor hirtelen mindenkinek nagyon szimpatikus volt és a média kedvencévé vált az LMP, akkor egy kicsit húztam a számat, hogy hát ez a megelőlegezett bizalom, ez azért jó rész feltételezéseken alapul, majd meglátjuk, hogy megszolgálják vagy sem. Most, amikor azt látom, hogy az LMP ellen alakul a közhangulat, meg a média, minden, most viszont a másik, most meg az nem tetszik, hogy most az LMP temetése van napirenden, és ezt látom megalapozatlanul. Úgyhogy nekem ilyen köztes volt a kezdetkor. De türelmetlenek vagyunk az LMP-vel? Először túlértékeltük, most meg türelmetlenek vagyunk. Úgyhogy kicsit az LMP iránti totális csalódás az a
korábbi túlértékeltségből adódik másokaknál. Most az én válaszom viszont más. Az LNP megjelenése a magyar politikai életben két olyan jelenségnek köszönhető, ami standard probléma, tehát hogyha ezeket meg tudja ragadni a születésekor adottakat, akkor van jövődés. Az egyik az, hogy a 30-35 alatti korosztálynak teljesen elege lett ebből a polarizált politikából, ami Magyarországon 2000 után uralkodott, hogy vagy baloldalinak, vagy jobboldalinak kell vinni, vagy Orbánistának, vagy Gyurcsányistának, és minél lejjebb mentünk a társadalom korfájába, annál inkább elege lett ezekből, de főleg a 30 alattiaknak. Mert azt mondták, hogy ez nem az ő produkciójuk, ezt ők örökölték kívül, és még kéne ebben nekik beleilleszteni. Tehát volt egy nagyon fontos generációs szempont az LNP megszületésének és váratlan népszerűvé válásának, ez pedig az új korosztálynak a hagyományos és 20 éve megformált politikával szembeni a verziója. A másik, ezt el szokták felejteni, az LNP sikere az jelentős mértékben az új technikáknak volt köszönhető. Az LNP tulajdonképpen néhány szakkollégiumból 8-10 szorgos kölyök éjjel-nappal, nap 24 órájában neten való szervezése, Facebookon, meg mindenféle csoportokon. Ők tudták azt, amit az idősebb korosztály nem nagyon tud, hogy Magyarországon a 35 alattiaknak a döntő többsége már a hagyományos médiát nem is ismeri. Nem olvas újságot, nem néz tévét, nem hallgat rádiót. Egyébként tud a világról, csak nem úgy, ahogy az én korosztályom, meg az idősebbek, meg a középkorosztály, de teljesen a netről szerzi az információs rendszerét, ami nem kisebb vagy nagyobb, hanem egyszerűen más. És az LNP szervezése, mozgósítása és egyáltalán párttá válása ebből a netszerű hálózatból nőtt ki, amelyik egy egészen más politikai mozgósítási technika. Nagyon érdekes, hogy néhány hallgató most elvégezte ezeket az elemzéseket, hogy a Facebook csoportokban való jelenléte, a blogokon való jelenléte, mondom az arányokat, mert pontos számot nem tudom. Tehát az LNP aránya az olyan 20 000-es volt, a Jobbiké 17 000, az MSZP 700, a Fideszé 1002. Messze az MSZP van kirívóan hátrányban, de a Jobbikhoz képest ilyen 1/30-as szorzóval. Tehát, hogy legyen világos, amit akarok mondani, ebben a modern információs technikákban való útlétben ez a kis párt sokszorosan veri el az MSZP-t, de hogy legyen ok elkesedésre, a Jobbik is sokszorosan elveri az MSZP-t. Tehát ez a másik, amit akarok mondani, hogy ez viszont visszafordíthatatlan trend, ahogy nőnek be újabb korosztályok a magyar politikai életbe, és 2014-ben megint be fog érkezni 300-400 000 szavazó a politikai térbe, akik még nem szavaztak 2010-ben, azok viszont már csak egyértelműen csak azt a technikát ismerik a politikai információszerzésben, mint Magyarországon csak a Jobbik és csak az LNP ismer. A kettő párt között egyébként nincs nagy különbség. A Jobbik aktivitása és szervezettsége szintén a neten van, a szubkultúra, ami a Jobbikot fenntartja, az is a neten van. Csak kíváncsi vagyok, megkérdezem, ki hallott már Falkadeliről? Tegye fel a kezét. Na, ez azt jelenti, hogy van 3 fiatal a teremben. Elmondanám az itt levőknek, hogy néha rákattintok, megkeresem, az első 25 dalban 8 olyan dal van, aminek 1 milliónál nagyobb a kattintása, a Trianon dalnak 1.400.000, a Magyar Rendőr kivel 1 milliós. Olyan dalok vannak, amiknek sok százezres tábora van. Még nem láttam olyan baloldali közeget, és még nem találkoztam olyan MSZP-s vezetővel, aki ezt a nevet hallotta volna. És csak arra mondom példaként, hogy teljesen másképp szerveződnek a szubkultúrák Magyarországon. Ennek a pasinak például hihetetlen nagy hatása van abban a szavazó táborban, ami a Jobbiknak az. Gyakorlatilag a Jobbik kulturális ideológiáját ennek a gyereknek. Egyszer tegyék meg ezt, megnézek 4-5 ilyen dalt, meg fognak lepődni, mert nagyon profi módon megvan. Egyébként abszolút kulturális, hogy ez lenne a nemzeti rap, ami önmagában egy ilyen fából vaskarika, a népnemzeti rap egyébként. Tehát szóval nagyon érdekes. Azért mondom ezeket a példákat, hogy ha ezeket nem kalkuláljuk mögé, akkor az LNP érthetetlen. Egyik kollégám, aki ifjúságkutató Szabadnia, nevezte úgy, hogy a 35 alatti korosztály ketté szakadt politikailag. Van a kurzinfo generáció és a
critical mass generáció, így mondja, hogy a critical mass versus Kurucinfo, tehát egy két teljesen különböző módon mozgósítható korosztály. Tehát én ezekre a szociológiai tényezőkre tekintettem, miután az LNP-nek megnéztem a választások után választókörzetekre az eredményét, azon túl, hogy Budapesten jóval magasabb volt. Tehát az országos átlag jó 15 fölött volt, ugye. Ahol még magas volt az LNP és hozta ezt a 8%-ot, az 5 egyetemi város. Veszprém, Szeged, Pécs, Miskolc, Debrecen. Itt volt messze magasabb, itt 10% közeli volt. És hát olyan alföldi megyébe itt például szerint ember nem hallott az LNP-ről, meg Szabolcsban 3% alatt voltak. Tehát részben ez egy generációs probléma, részben a generáció tanultabbik része. És ez viszont, ahogy haladunk előre, tehát ennek van szociológiai bázisa, azt tudom mondani, hogy grandiózus blöffként született meg, véletleneknek köszönhetően lett 8% mondom, ez az akkori összeomlása az MDF-nek és az SZDSZ-nek, de a mögötte levő szociológiai realitása megváltozott netkultúra politikai jelentőségei válása, a hálózatosodásnak a nem ismert, korábbról nem ismert technikái, plusz még ez a critical mass, tehát ez a képzettebb ifjúságnak a polarizációt elutasító vágya, 3 olyan tényező az LNP mögött, amihez már csak normális politikai vezetés kéne. De ez az egy, ami hiányzott az elmúlt 2 évben. Most végre megszabadultak ettől a Schiffer nevű gyerektől. Azt hittem, hogy lesz annyi eszük, hogy a Karácsony Gergőt választják meg, hát ennyi sem volt. Hát erre már tudok mit mondani. Az egyetlen tehetséges politikusok közöttük, akiből szerintem 3-4 hónap alatt ki lehetne Orbán Viktor kihívóját termelni, mert baromi jó kiállású, szuverén hangja van, de tényleg az egész gyerek, ahogy megjelenik, van valami sugárzása, ráadásul a politikai hisztériától teljesen mentes, érvelni tud minden, szóval az Isten is arra teremtette, hogy ennek a másik tábornak egy ilyen jól megformált vezetője legyen, erre az LNP ezt nem képes észrevenni, hogy van egy olyan vezető kvalitású gyerek a kezükben, megválasztják helyett ezt a szerencsétlen Jávor Benedeket, aki nagyon jó másodhegedűs, ha van első hegedűs, érted? De hát ember nem érted, egy vonós négyesben kiküldeni a másodhegedűst, hogy akkor játszd el a vonós négyes. Hát, szóval van még nekik is persze néhány évük, de ott van egy ekkora kincs a kezük közt, abból a kölyökből baromi jó politikus lehetne faragni. Minden adottsága megvan hozzá, és ráadásul semmilyen módon nem köti egyik múlt se, sem a bal, sem a jobboldali múlt vele. Tényleg el lehetne adni ezt a nem létező harmadik utat, mert a magyar politikában hány nem létező dolgot eladtak már, miért pont ezt ne lehetne eladni. Szóval én másokkal szemben most, hogy épp az LNP temetés a dél, szóval én is néha nézem magam, hogy normális vagyok, amikor az LNP-t mindenki imádta, akkor elkezdtem kételkedni, hogy azért annyi nincs benne, most, hogy mindenki temeti, most ilyen makacsul gyűjtöm azokat az érveket, amik a temetés ellen szólnak. Tehát lehet, hogy én sem vagyok normális, hát persze. De ezzel foglalkozunk 20 év, hogy lennék aztán. Munkásságának egy jelentős részében magyar párt struktúrával, párt szerkezettel foglalkozott, és hát az elmúlt 20 évnek nagyon sok tanulsága van, amik egyébként nem biztos, hogy ma már érvényesek. Tehát gondoljanak vissza önök is arra, hogy volt egy olyan vélekedés évekkel ezelőtt, hogy annyira meggyökeresedett és annyira kialakult, kikristályosodott a magyar pártstruktúra, hogy gyakorlatilag itt új párt indításának nem nagyon van lehetősége, amit egyébként elbukott kísérletek sorozata is jelez, mert centrumpárt, civil mozgalom, vagy a komolyan nem vehető Kapuiféle magyar szociáldemokrata párt, tehát sok minden volt, ugye köztársaságpárt, amit csak úgy emlékeinkből hozunk, de hogy ezek nem kerültek a parlamentben, nyilván nagyon sok oka van, nem is akarok ebből most nagyon kiemelni egyet, de hát nem tudom elhallgatni, hogy nyilván azért rengeteg pénz is szükséges ahhoz, hogy mondjuk egy pártot be lehessen vinni a parlamentbe. Amikor január 2-án az ATV vendége volt, és éppen az Operaházi tüntetés zajlott, akkor valami olyasmit mondott Kálmán Olgának, hogy most egy olyan pillanat van, amikor éppen az, hogy óriási átalakulásban érzi az egész magyar pártstruktúrát, ugye említette azt is, hogy nyilván MDF-re, SZDSZ-re utalva, hogy olyanok tűntek el, amelyek a rendszerváltás óta megvoltak, és hát a bejelentkezés az pedig az új pártok szerepére, az pedig hát akár tömegesnek is mondható,
Az LMP ott van, a 4K párták kíván alakulni, itt vannak a millások, megalakult a demokratikus koalíció, mondhatnánk a szolidaritást, tehát hogy valami nagyon-nagyon új folyamatok kezdődtek el, és minthogyha teljesen érvényét vesztette volna az az elgondolás, hogy Magyarországon nincs helye új pártoknak. Úgy tűnik, hogy nagyon is van. Igen, mert itt van. 2010 lett a fordulópont, tulajdonképpen 20 éven keresztül mozdulatlan volt a magyar többpártrendszer, ami a többi utódországot tekintve, ha végignézzük a 17 utód államot, a földről Észtországról le Macedóniáig, akkor azt látjuk, hogy ilyen sehol nem volt. Általában mindegyik országban olyan 93 körül, vagyis 3 évvel a rendszerváltás után baromira átváltozott a pártstruktúra. A cseheknél, szlovákoknál, horvátoknál, lengyeleknél, minden, Ukrajnában, mindenütt. Ezek hol baloldali kilengéssel, hol jobboldali kilengéssel zajlottak, aztán jött egy második átalakulási hullám 97 után, és aztán jött egy konszolidációs periódus 2000 táján, tehát a kelet-európai többpártrendszerek 3 hullámba átalakultak az elmúlt 20 évben. A magyar nem. A magyarban 94-ben ugyanaz a 6 párt került vissza, aki 90-ben, ami példátlan volt, sehol erre példa nem volt, és a következő 2 választáson is majdnem ugyanazok kerültek, egy kivétel volt, egyszer miénk bekerült, egyszer meg nem került, de lényegében nem változott a főszereplők száma, és 2010-ben ez a 20 éve megszokott világ hirtelenesen szép. Egyrészt ugye eltűnt a 2 hagyományos rendszerváltó párt, amik vagy kiegészítő, vagy kormánypárt volt, másrészt megjelent ez a 2 új, és aztán pedig a Fidesz kormányzása óta megtörtént az, ami 90 óta soha, hogy a civil szféra radikálisan elkezdett átpolitizálódni. Igen, van most legalább 5-6 olyan kezdeményezés, amikben benne van a párttáválás, és egyik sem akar semmilyen módon kötődni a korábbi pártstruktúrához. Szerintem ezekből 1-2 párttá fog válni, majd kiderül a következő időkben. Nagyon érdekes módon például nem a régen szakszervezet elnökségéhez, Pataki Péterékhez elhívtak, ahol ott volt a 11 ágazati szakszervezet elnöke, és ott feketén-fehéren megkérdezték tőlem, hogy szerintük a szakszervezetek most ebben az időben valamelyik hagyományos parlamenti párt mellé álljanak, vagy az újonnan szerveződő civil mozgalmak mögé, és én azt mondtam, hogy nekik már úgyis mindegy, velük nem számol senki, ők nyugodtan odaállhatnak a civil mozgalmak mellé, mert azért egy képességük van, ami a civil mozgalmaknak nincs, meg van egyfajta szervezeti tudásuk, hálójuk, ami nekik meg nincsen. Ezzel meg a nagypártok úgyis csak visszaélni tudnak. A Fidesz meg úgyis koncsizni fogja őket, tehát ott a kártvelünk. Úgyhogy én mondom hogyha politikai jövőt akarnak maguknak, akkor menjenek a mozgalmakhoz, ott a maguk helye úgyis. Szóval úgyis hagyományosan a szakszervezeti logika közelebb áll az mint a pártlogikás, ezt Magyarországon elfelejtették. Mert valaha így volt, 100 éve így volt, csak erről leszoktak, úgyhogy kellene. Úgyhogy rövidre fogva, én szerintem ez a nagy átalakulási folyamat csak elkezdődött az LMP-nek, meg a Jobbiknak a belépésével. Ezzel persze formálódik át a két tábor is. A következő lépés az, hogy a Fidesz sem maradhat így együtt ebben a hatalmas párban, itt is valahol szét kell várni. Tehát nem lehet egyben tartani a mérsékelt jobbat, a szélső jobbig mindenütt így, hogy szerintem még azon sem lepődnék meg, ha 2014-ig valahogy szétválnának. Lehet, hogy itt ez az Orbán kanyar kell hozzá, hogy akkor a középre fordul, akkor a mérsékelt jobb hagyja, hogy menjenek a radikálisok a jobbikhoz, míg azzal a kockázattal is, hogy a jobbik komolyan belül lehet, és hát a baloldalon is át kell alakulni. Tehát az, hogy az MSZP most megúszta, és ilyen majdnem 20%-os pártként vegetál tovább, ez azt mutatja, hogy a baloldalon sem ért véget az átalakulás, erre a Gyurcsány helyesen érzett rá. Csak azt mondom, bár ne ő adta volna a választ. Amit a Gyurcsány mondott, az egy jó felismerés volt, hagyta volna, hogy mások csinálják helyette. Tehát ott, amit ő a Ferencot elkezdett, az egy jó irány, az egész baloldalt újra kell kódolni, és azt nem tudom megítélni, hogy az MSZP-n belül van-e annyi szellemi kapacitás, annyi innovatív képesség, hogy elvégezzék a baloldal megújítását is, de miután mindenki változik és mindenki új szerepeket keres magának,
nem fogja tudni megúszni. Szóval az MSZP számára véget ért ez a világ, amikor a saját belső párt problémáikkal való foglalatoskodás az kiteszi a politikát. Ha ezt folytatják, pillanatokon belül el fognak tűnni a politikai paradról. Tehát ott van még az a 40-valány ember, mint képviselő a frakcióban, de hát mint a halott körben tovább nő, tehát ott lehetnénk 2014, csak senkit nem fog érdekelni 2014-ben, mert el fogják szívni az új mozgalmak, a Jobbik, az LNP, a megváltozó jobboldal, meg még lehet, hogy a DK is. Tehát olyan, szóval 4-5 felől van szívó irány, és hogyha nincs megformált politikai üzenet, elviszik onnan. Szóval vannak az NSZP-ben, akik ezt tudják. Azt látom, hogy így külön-külön beszélgettem elég sokat, például a legmeglepőbb számomra, hogy a Baja felé jutott legmesszebbre ennek a felismerésébe, hogy egy ilyen vadonatúj NSZP-t kéne kitalálni. Ez engem meglepett, hogy milyen végig gondolta ez a srác, nem róla feltételeztem. Ez például ő már látja. Tehát vannak, akik eljutottak odáig, vannak, akik nem. De átalakulóban. Szóval most ez a 2010-2014 közötti időszak, amikor teljesen átalakul a magyar politikai struktúra, az sem lehetne meg, ha olyan párt lenne a Fidesz kihívója 2014-ben, akinek a nevét nem ismerjük még. És olyan emberek lennének az eredményes és veszélyes kihívói Orbán Viktornak, akinek a nevét senki nem hallotta egy között. Ezzel se csodálkozni, mert a belső dinamikája a változásoknak, hogy lehetne rajzolni táblakon, hogy mondanám, hogy valami ilyen statikusan belső feszültségei által egybetartott képződni, aztán valahol egy-két eleme kiesik, és akkor ugye többi is így elindul, ilyen széthullásban van, de még nem ért mindegyik földet, és ebben a mozgás állapotban vagyunk, hogy ez így eldőlt egyszer 2014-ben, de nem ért földet, tehát nem látni, hogy melyik az a szerkezet, amelyik új állapotában majd megint, amikor mozog, már egy-két eleme látszik, de nem tudni. Nem tudni az sem, hogy hol lesz a súlypontja. Lengyelországban ez a változás, mondtam már, hogy 3 hullámban volt, elvitte balról jobbra a politika súlypontját. Eleinte egészen 2002-ig inkább baloldalon volt, és a szolidaritás helyén 7 párt lett, ezek közül 5 kormányt is próbált, és egymást aprították. Hihetetlen volt. A lengyel több pártrendszer abból állt, hogy a szolidaritásból kiváló pártok egymás gyűlöletével fölhozták a francból, a nullából, ott is volt egy nép, a PISZ, a Jog és Igazság. Azok is meg voltak kezdettől, de olyanok voltak, mint a Csurka párt nálunk, egy ilyen 5%-os párt. Mindenki röhögött a Kaczynszki fivérekkel Lengyelországban 8 teljes évek keresztül. És aztán hirtelen 2005-ben úgy annyira szétverték egymást a baloldali pártok, hogy az a tehetetlenség, amit a 3 baloldal egymással művelt, fölnyomta a francba a perifériáról, ott 10 éve vegetáltak 20 képviselővel a PISZ, ott voltak, mindenki röhögött rajtuk, mindenki komolytalanra vette, egyszer csak azt vették észre, arról a életben a köztársasági elnöket is a PISZ adja, meg a miniszterelnöket is, az óruk előtt megvetik, hogy köszönhették maguknak az egyet. Aztán a PISZ nagyon hamar elintézte magát, és betolta a lengyel politikai életnek, úgy látom, tartósan jobb középre a helyét, és ez a Tusk az egyetlen, aki megismételt választási győzelem. Azért mondom a lengyel példát, mert nagyon sok szempontból hasonlít a magyar politikai életmozgásra. Végig tudnám ezt mondani horvát, meg szlovák, meg cseh változatokat, de nem akarom magukat végképíteni a reménytelen halálba kergetni ilyen szakmai dolgokba. És csak azt akarom mondani, hogy egész Kelet-Európában lehetett látni. Magyarországon is ugyanez zajlik, hogy a magyar politikai életet azt tartotta egyensúlyban 2000 és 2010 között, hogy a bal és a jobb oldal egyensúlya. Mind a kettő elég erős volt az, hogy a másikat ne hagyja kormányozni. Amikor a Fidesz kormányzott, elég erős volt a baloldal, hogy nem nagyon hagyta, amikor jött a 8 éves baloldal, elég erős volt a jobb oldal ahhoz, hogy ne nagyon hagyja. Mind a kettő a maga mögött tudó bázistól nem tudtak, szóval egy ilyen furcsa polarizáció, a nagy erők egyensúlyán, ez fölborult 2010-ben. Ezt a jobb oldal félreérti, mert azt hitte, hogy ebből az lett, hogy mindenki jobboldali lett, ez egy nagyon súlyos félreértés, sokat is fognak fizetni érte, de eltölt az egyensúly, és ez az ingó, mozgó, hogy itt mindenki újra keresse a pozíciát, fogalma nincs. Lehet, hogy nálunk is egy ilyen lengyel kombináció jön, azért mondtam még a lengyel, hogy ebből a mozgásból majd betolódik valahova jobb középre az új centrum, és az is benne van. Nem tudni. Szóval azt várom, és igen, megint kellett volna röviden válaszolnom, tehát, hogy 2010 és 2014 között át fog rendeződni a magyar pártstruktúra radikálisan, ez elkezdődött ez a folyamat, a végét nem látjuk, abszolút nem látjuk.
a Fideszét sem, az MSZP-t sem, amit nagy valószínűséggel merek mondani, hogy 2014-re teljesen másképp fog kinézni szerintem az egész. És ebben még ott a bajnai probléma. Igen, igen. Hát nagyon elszaladt az idő, úgyhogy én most nagyon válogatom a fennmaradt kérdéseimet, mert önöktől nem akarom megvonni a szót. Schmidt Pálról szeretném kérdezni. Az úgy rossz, hogyha köztársasági elnöknek elhangzik a neve, és már eleve mosolyt csal az emberek arcára. Meddig tartatóak az ő pozíciói? Ezt most nagyon komolyan kérdezem meg, mert az, hogy alkalmatlan a feladatára, az egész plágium ügy azonban ezt új megvilágításba helyezte, és éppen arra szeretném önt kérni, hogy annál de lehet, hogy kötelező lesz mindenkinek ezután plágiumot beadni, hogy valaki szégyelni magát, aki saját magától képes írni diszertációt, az azokra súlyos büntetés vár, de nem felülítő. Abszolút országban bármi lehet. Orbán gondolkodásában azt nem értem, hogy annál tágabb kitekintésben próbáljuk a Schmidt ügyet nézni, mint hogy nyilván addig marad hivatalban, amíg Orbán úgy akarja. Ez nyilván világos. Csak hogy politikailag mennyire kifizetődő az, hogy egy teljesen hiteltelen ember pozícióban tartott. Nem többre a kára, mint a haszna. Igen, ez nézőpont, állampolgárként ezt kellene mondani, igen, hogy olyan kínos ez mindenkinek, mind a 10 millió embernek, hogy ez a szenvedés nézni, hogy azért valamilyen módon mindegyikünket ez az ember reprezentál. Tehát amíg ez a Fidesz sara lenne, azt tudom mondani, hogy hát jó, van apám, már ilyen pártelnök elég nektek, de nem erről van szó, az én elnököm is, meg a maga és mindenki. Ez az ember 10 milliókat reprezentál, még ha ennek olyan nagyon nincs tudatában, akkor is. Tehát van ilyen, hogy hát ilyen szándékon túl is érelem, tehát az ő köztársasági elnöksége és valami ilyesmi. Szóval nem akarom megkerülni ezt a kérdést, ez úgy, ahogy van, hihetetlen szégyen, és nem nagyon érzik, úgy látom nem akarnak szembenézni azzal, hogy azoknak a szégyene, akik ebből az emberből olyan tényezőt faragtak, amit biztosan lehetett, hogy nem bírja el a súlyát. Tehát nem ebbe bukott volna bele valami másba. Hát azért számtalan jele volt annak, hogy ha egy pillanatra magára hagyták, az már komoly gondokat okozott. Nem. Hogy mikor és hogy fognak megválni tőle. Ugye, amennyire én nézem Orbán Viktor pályafutását, nyomás alatt soha nem volt hajlandó cselekedni. Tehát a magyar média azt csinálna, hogy 2 hétig befognák a szájukat és ki sem ejteni Schmidt Pál nevét, akkor szerintem pillanatokon belül elváltaná. De miután mindenki ezt várja tőle, és óriási nyomás van rajta, hogy hát apám, nem találtad ki, te hoztad a nyakunkra, old meg, de ennek az embernek a gondolkodásmódja normális emberi észre abszolút nem követhető. Tehát minél nagyobb rajta a nyomás, annál kevésbé hajlandó annak engedelmeskedni. Ezért azt tudom mondani, hogy ha már holnap is lehetne küldeni, és az is késő lenne, ha holnap váltanák le, ezért még az se lehetne meg, ha hónapokig tartani ez az egész. Hogy a helyére megvan-e, szerintem már rég megvan, hogy ki van a helyén, mert én azért nem vagyok ki. Az én értelmezésem erről az egészről az, hogy ezt pontosan tudták ezt az egészet, meg be volt ez készítve szerintem. Amikor kiderült a hvg.hu-tól, hogy 9 hónap munka volt mögött, és mondom, na ne, és ebben az országban nem tudták, hogy valaki 9 hónapig dolgozik valamit, és a barátnője nem fecsegte el a fodrásznőnek, mit tudom én, az anyja, a szeretője, hogy hát ilyen nincsen. Tehát azt elhiszem, hogy sok hónapig tartott ez az egész munka. De az, hogy az érintettek nem tudtak a végezni, azt egy pillanatban nem vagyok hajlandó elhinni. Azt jobban el tudom hinni, hogy a Viktor pánikba esett január elején, amikor akkora nyugati nyomás nehezedett rá, és minden létező nyugati újság, rádió, tévé azt mondta, hogy Orbán Viktor megbukott, hogy volt 1-2 nap, amikor ő is latogatta, hogy a rohadt életben, hogyha itt most megbuknék, merre is van a kiút. Hát persze, hát a parkot azért raktuk oda annak idején, hogyha nincs más kiút, hanem csak köztársasági elnökként kell dekornom egy ideig, akkor hát ő onnan bármikor felállítható. És lehet, hogy szóltak a Palinak, hogy hát Pali, sajnos csomagolni kéne, eljött a pillanat, amikor eddig tartott ez a szép álom, adtunk neked egy jó nagy altatót, akkor 2010 nyarán azt mondtuk, hogy szép álmokat, Pali, álmod azt, hogy te vagy a köztársasági elnök, de hát eljött az idő, tessék felébredni, és akkor kipapolni onnan, és akkor lehet, hogy a
Pali megmakacsolta magát 1-2 órára, azt mondta, hogy de hisz én vagyok az elnök. Tényleg te vagy? Na hát honnan szedted te ezt? Jól, kitől hallottad? Hát ti mondtátok nekem. Mi mondtuk? Jó, hát most meg azt mondjuk, hogy te vagy elnök. És akkor ez meg nem vette a lapot. Ja, Pali, ha nem, hát akkor tudunk másképp is beszélni, és akkor betolták a médiába ezt, ami szerintem sok hónapja meg volt, mert én egyet nem veszek be ebből a gyerekmeséből, hogy ez 9 hónap után, tehát ahogy nem veszem be a szeptember 17-ét, hogy valakinek egyszer azt mondja, te hallottad, hogy egy Gyurcsány májusban milyen drágán beszélnek, ne mondd már, és ezt az ország nem tudja, na gyerünk, szóljunk, hát demokraták vagy. Szóval ugyanígy nem veszem be ezt, hogy január elején van, tehát hallottad, hogy ez a Pali arra nem volt képes, hogy hát csak kiadta az apparátusnak, hogy Sárika, Jutika, hát kéne nekem egy doktori, igen, értettük főnök, Nikóra, hát 2 hét múlva mégis miről szóljon, hát tudják Olimpia az érek, majd a többit majd maguk megkeresik, mert gondolom egyik köze lehetett a Palinak egykor a doktoriához, mert ezt a gyerekmesét valaki a MOB-nak az elnöke, állatitkári beosztásban van neki egy apparátusa, majd az apparátus kitermeli neki a bizottságot, aki előtt megvédjen. Ez nagyjából hát a titkárnők megkapták a feladatot, hogy tessék a főnök diszertációját megírni. A titkárnő meg hát úgy viszonyult hozzá, mint hogy a más munkát végzett, ki nem szarja le. Mondja, mit tudom, Olimpia, minden. Szokott a Pali rozangó hazordani ilyeneket, úgy passzoljuk franciában, úgy meg nem írtunk, magyarul se értünk. Hát, hogy valakit megfizetünk, lefordítja. Hány oldal kell főnök? Hát van 200, várjál, nem tudom, mennyi szokott egy doktori lenni. Ezt talán megkérdezte, ezt lehet, hogy megkérdezte. Bár szerintem ezt is a titkárnő kérdezte, akkor mondták, hogy 200, úristen, annyit nem szoktunk, mi csak meghívókat szoktunk képeket hallani. Hát akkor majd valakit megvesznek, majd valaki de viccelnek, tehát maguk is láttak apparátus, tehát valaki, aki főnök egy szervezetben, államtitkári beosztásban, ott termeli ki a disszertációt, tehát ezt az apparátusra termelteket, elég ezt az embert 3 mondatát hallgatni, aki dolgozott az életében. Nem tudják képzelni, 200 oldalt élő Jézus mellett. Azt mondják neki, hogy Pali, ez a büntetés, hogy ha illetve hátralévő odaig tessék 200 oldalt, azt mondja, inkább mennék betörni bankba. Ez az egész valami olyan gyermekmeselt, és ennyire hülyének nézni egy országot, és ami utána van ez az egész méltatlan kötélhúzás. Szóval szerintem itt már rég megvan mindenkinek a helye, csak gyerekkoromban volt egy ilyen játék, hogy ilyen 15 kis kocka, és akkor egy üres volt, és össze volt keverve, és tologatták, hogy szerintem ott most ülnek a Kövér, meg az Orbán, ahol talán még a Lázár is ott van velük, bár ebben azért nem vagyok biztos, és akkor tologatják ezt a 15 kockát, hogy te figyelj a Palitonnal, akkor most kitolt, akkor oda föltoljuk a Martonyit, mert már kurvára elege van abban, hogy ég a pofád miatt, hogy te ekkora a tagó vagy, és neki kell köszönni elmondani. És akkor úgyis azt ígérted neki, hogy letelik ez az uniós fél év, és akkor elhúzhat a francba, akkor oda toljuk a Pali helyére a Martonyit, az is tud 4 nyelven beszélni, ott úgyis elégette a köztársaságért, akkor a Martonyi helyére meg betoljuk a Navracsicsot, mert annak nem már kurvára elege van a kormányzásból, meg te is ülöd a Navracsicsot, hogy itt sonyít itt el, semmit nem vállal a kormánydolgokból, jó beszél angolul, meg ő is jobb, ha távol van, meg te is szereted, hogy te távol van tőle, de te betoljuk a Navrát, akkor Navra helyére jó van, Lázár, gyere, te olyan ambiciózus vagy, szem előtt leszel, akkor jobban tudod égetni, mert már nagyon a nyakamra lőtti, akkor te leszel ott a csúcsminiszter, itten akkor ki legyen Lázár helyén. Hát azért a Rogán is a nyakamra nőtt, az is jó, hogyha egy kicsit ég, akkor legyen ő a frakcióvezető. Akkor így ilyen szépen így körbe tolják, és ez egy kicsit babrás munka, hogy most még akkor Varga is legyen már még a pénzügyminiszter, mert nem hisznek nyugaton senki, amíg nincs rendes pénzügyminisztérium, meg nem hiszik el a költségvetést, tehát át kell alakítani ezt az egészet. Tehát ez nem is Schmidt-Pali probléma, mert hogyha ebben a szerkezetben, ami ennyire Orbán függő, és mindenki az Orbánhoz való lojalitásban van bekötve, ha egy ponton megmozdítod, az egészet megmozdítod. Ezt nem érték, akik a Pali távozását követelik, hogy a Palit önmagában nem lehet eltávolítani, mert gyakorlatilag az egészhez hozzászólsz. És mindenkinek meg kell találni a helyét, de úgy kell megtalálni, hogy továbbra se legyen veszélyes Orbánra, továbbra is lojális legyen, és még a működőképesség látszatát is ki kell termelni. Tehát lehet, hogy szívesen kinevezni oda mondjuk a Selmeci Gabriellát, vagy Kati, vagy kicsoda külügyminiszternek, mert azt hiszi, hogy ott is elég ez a 3 mondat, de lehet, hogy nem talál olyan európai nyelvet, amin ezt a Selmeci elmondaná. Tehát ez kiesik. Tudod, ő nem lehet külügyminiszter, pedig milyen rohadt jó mutatna, nem? Azt hiszem, igen.
milyen ország. Amivel én zárnék, nagyon rövid kérdés. Vajnai Gordon akar-e miniszterelnök lenni, és hogyha akar, akkor ehhez mit kell tennie? Ezt én is megkérdeztem tőle mostanában 3-szor is, majd a jövő csütörtökön is találkozom vele, és megint meg fogom kérdezni. Mindig azt mondja erre, hogy ő nem akar miniszterelnök lenni. És akkor ilyenkor mindig megkérdezzük, hogy többen vagyunk, vagy minden, hogy jó van, de 2009-ben se akartál, nem is az lettél. Azt mondja, az más, ha mások is úgy akarják, hogy nem látnak jobb megoldást, mint engem, akkor ilyen helyzetben, hogyha, tehát nem utasítom vissza, a mások megtehetik nekem, de hogy én tegyek érte bármit. Tehát a Gordon világosan kell tenni, és ebben szerintem van egy respektálandó elem, az, hogy ő a hatalomért nem fog egy lépéset tenni. Az, hogy egyszer kiderült, hogy ő jó válságkezelő miniszterelnöknek, ezzel ő is tisztában van, hogy ez rólá bizonyos kötelezettséget, nem beszélve arra, hogy épp ide az összes nagykövettől azt hallom, akik ide akreditáltak Magyarországra, hogy maguknak elment az esz, hogy miért próbálkoznak ilyen félamatőr megváltók, amikor van maguknak egy rendes miniszterelnök is. Szóval kívülről érthetetlen, hogy itt van ez a Vajnai, világos, ebben bíznak is, meg el is hiszik neki, miért nem? Tehát ezt nyugatról nem értik ezt, hogy a túróban nem, és akkor mondjuk, hogy meg az erőviszonyok nincs, aki megválasztja, mert azért nem úgy van, parlament választ, parlamenti többség az meg nem választja meg, hát akkor nincs rá parlamenti többség, szóval a probléma az, hogy mindenki tudja, hogy Vajnai lenne a jelenlegi magyar szóba jövő politikusok közül legalkalmasabb miniszterelnöknek, de senki nem tudja azt a politikai konstrukciót, amiben Vajnai Gordont alkalmassá lehetett tenni arra, hogy miniszterelnök legyen. A harmadik probléma az, hogy láthatóan Vajnai Gordon nem is akar lépéseket tenni ezért, hanem arra azt mondja, hogy én le tudok tenni szakpolitikai alternatívákat, meg tudom mondani, hogy mi a dolga annak, aki kormányoz. De az nem biztos, hogy én legyek. Én egyet tudok mondani, meg tudom mondani, hogy ebben a helyzetben egy kormánynak mit kell tenni, aki kormányfő lesz. Ha én lennék, én tenném ezt, de én nem fogok ezért két kézzel kaparni. Na most ez egy elég érdekes szerep, mert úgy lenni politikusnak, és szóval úgy lenni, mert azért bizonyos sokan miniszterelnöknek lenni, azért a hatalom csúcsán lenni. De úgy, hogy azért te nem teszel semmit, azt elég nehéz elképzelni. Egyszer a világban így. De hogy ez még egyszer előforduljon, hogy valaki önhibáján kívül miniszterelnök lesz, ezt nem. Szóval én is látom az ellentmondást, látom azt, hogy mindenki nyugatról így látja, de itt is így, akik ilyen szakmai alapon nézik a kormányzást, tehát hogy mit kéne tenni, hogy mindenki azt mondja, és én most láttam 3-szor 2 hét leforgás alatt egyszer így ilyen szűkebb körrel a volt pénzügyminiszterekkel, meg a bankárokkal beszélgetni, láttam egy ilyen tágabb körbe a rajszakkollégium, és egyszer elhívtam az én hallgatóimhoz is, és azt látom, hogy számára nincs különbség, hogy 300 ember előtt beszél, vagy 8-10 ember előtt beszél. Hihetetlen módon megformáltam, milyen végig vannak benne gondolva azok a kérdések, amit gondolkodni kell, és ezt ugyanúgy elmondja önnek, mint elmondja 500 embernek, tehát ebben valami magabiztos. De amikor arról kérdezik, hogy na és akkor azért valamit tenni kéne azért, hogy jutsz a csúcs, azt nem. Szóval ez nem azért jó. Szóval egyszerűen ezt kizárja, ezt az ellentmondást én sem tudom föloldani, hogy van egy ember, aki látható módon állandóan kattog ezzel, hogy mi lenne a legjobb kormányzás, de annak viszont a látszatával se hajlandó törődni, hogy na és te mit vagy hajlandó azért tenni, hogy kormányfő legyen. Szóval ez egy érdekes dolog, ennek a megfejtését nem tudom én se. Izgat engem is maráz a probléma, úgyhogy negyedszer is el fogok menni a jövő héten, hogy a lengyel rendez ilyen végkéntető tárgyalást, én összehívott néhányukat, hogy beszéljünk a Gordonnal ezekről a dolgokról. Hát kíváncsi vagyok. Engem ahányszor most az idén hallottam, baromira meggyőzött. Nem látok senkit a magyar politikai életben, aki ennyire világosan látja kívülről, tehát a nemzetközi folyamatok felől, belülről, a napi kormányzati folyamatok felől, meg még a megoldhatóság alternatívái felől is, és hát ezt részben hihetően tudja mondani, tehát hisztériamentesen, ami már önmagában egy nagy dolog Magyarországon, részben ahogy mondja, elhiszem neki, hogy meg tudná csinálni. Tehát
semmi olyat nem hallok tőle, amire, hogy beugrik az embernek az évezredes gyanú, hogy na ez már valami őrültség, itt valami nem stimmel, itt valami hátul van. Hihetetlen módon érzi a Pali a realitások határait. És látszik, hogy nem érdekli ez, amiben magyar politikus mindig beleőrül, hogy hát a választókedvé egy kicsit úgy ráteszünk egy lapát, hogy nézzek ki szebben egy kicsit, meg hát egyre, hogy jobban kapnak egyben, hát ez erre nem, szóval nem hajlandó válaszolnak udvarolni, de akkor ebből hogy lesz miniszterelnökség? Erről ki tudja a választ. Szóval nem tudom, ezt nem tudom megoldani.